Hiába tombol kitartóan a nyár vagy a nyárutó, mi rendületlenül itt vagyunk, és mostantól kezdve többnyire kiszámítható rendszerességgel, új beszélgetésekkel is jelentkezünk. Az ilyenkor szokásos buzdítást a feliratkozásra ezúttal sem mulasztanám el. Kérem, hogy a YouTube-on a feliratkozás gombra kattintsanak egyet, ezzel kétségtelenül nekünk tesznek szívességet, de tekinthetik ezt úgy is, hogy a feliratkozással fizetnek például ezért a most következő beszélgetésért. És ha feliratkoztak, és az értesítési lehetőség is be van kapcsolva a készülékükön, amin néznek bennünket, a YouTube még külön jelzést is küld a feliratkozottaknak minden olyan alkalommal, amikor új tartalom kerül föl csatornánkra. Feliratkozni vagy követni, a Facebookon is tudnak bennünket, ott a követem vagy követett gombra kell egyet kattintani, és így lehet feliratkozni. Akárhol is csatlakoznak hozzánk, köszönjük. És akkor most következzék rövid előzetes mai vendégünktől. Régen tudtunk egymástól, színészek, tudtuk a másik mit gondol, és gyakorlatilag egy csapat volt, egy nagy ellenséggel. Tehát egy oldalon álltunk. Most olyan mértékben ketté, de talán már több részre is szakadt a szakma, mert próbálnak lenni a semlegesek, ami ilyen nincs. Maga a színházban való lét, az kizárja azt, hogy én politikailag ne foglaljak állást. Olyan kollégák, akiket végzős korukból, mint fiatal ifjú színészeket rajongásig szerettem, mert nagyszerűek voltak és tehetségesek, azok elindulnak egy másik vonalon, és egy idő után kiül a bekattant őrület, és a színészetük is elkezd látszani, és sajnálom, hogy elvesztettük, a szakma elvesztette azt az embert. Ő nem tudja, mert ő azt hiszi, hogy neki van igaza. Minden különösebb hűhó és bulvár felhajtás nélkül szerepek, kitűnő rendezések és különleges minőségű társulatok, de talán leginkább hibátlannak bizonyuló szakmai ítélő és önkorrekciós képessége révén emelkedett a magyar színjátszás élvonalába mai vendégünk. Nyilván a kívülről akadálymentesnek tűnő szakmai előrehaladását számos belső kétség, szorongás, és olykor talán nem is kevés buktató is kísérte. Soha nem volt elvont művészember, igazság keresésével, akcionizmusával, olykor még a szakmai létezését is képes volt kockáztatni. Ennek ellenére vagy éppen ezzel együtt igazi közönség kedvencé tudott válni, és máig az is maradt. Pogány Judit Jászai és Kossuth-díjas érdemes művész, és majd egy éve a Nemzet színésze is, néhány nappal a 80. születésnapja előtt tett eleget meghívásunknak, miközben rengeteg a teendője, hiszen anyaszínházában, az Örkényben a következő évadban is 6 darabban játszik, és még lesz legalább 1, hanem 2 bemutatója is. Ma vele, Pogány Judittal beszélgetek. Hogy érzi magát a sokadik színházi szezon kezdetkor? Van még önben drukk, önigazolási vágy vagy teljesítési láz? Hát a legfontosabb az, hogy én már nagyon fáradtnak érzem magam alapvetően, tehát semmit sem csinálok. Elég egy nyári meleg, és már elfáradok tőle, de ugyanakkor van egy várakozás, mert vannak olyan szerepeim, amiket nagyon szeretek játszani. Na, mindjárt elkezdjük a beszélgetést, de önnel sem tennék kivételt, mert bár önt jól ismeri a közönség, de szoktam mondani így magamnak vigasztalásképpen, nem baj, gondolom én, ha kapnak az emberek némi viszonyítási pontot életrajza alapján az előttünk álló beszélgetéshez. Tehát Pogány Judit 1944. szeptember 10-én Kaposváron született, apja mérnök, anyja háztartásbeli volt, fiútestvére orvosként dolgozott. 8,5 évesen elvesztették apjukat, ennek következtében anyjuk súlyos beteg lett. Testvérével együtt gyámszülőkhöz kerültek Budapestre. Pogány Judit gyerekkora óta vonzódott a színház és a versek világához, a Békés Csabán eltöltött középiskolás évei alatt számtalan helyi és országos szavalóversenyen sikerrel indult. A közgazdasági technikum elvégzése után jelentkezett a Színház és Filmművészeti Főiskolára, ahol az első rostán kiesett.
Ezt követően többek között a Kaposvári megyei bíróságon adminisztrátorként dolgozott. Munka mellett amatőr színjátszókörben játszott, csoportjukkal 1965-ben felléptek az országos Ki mit tudón. Produkciójukat látta a kaposvári Csíky Gergely Színház vezetése, ennek alapján Pogány Juditot meghívták segédszínésznek, majd egyre több, jelentősebb szerepet kapott a Kaposvári Színházban. Az igazi áttörést az 1968-69-es évad hozta el, amikor Zsámbéki Gábor friss diplomás rendezőként főszerepet bízott rá a Várj míg sötét lesz című krimiben. 1978-ban mindössze 34 évesen Jászai Mari díjjal tüntették ki. Ugyanebben az évben Budapestre a Nemzeti Színházhoz szerződött, de itt csak 2 évet töltött. 1980-tól 14 évadra visszatért Kaposvárra a Csíky Gergely Színházhoz. 2008-ban Kossuth díjjal tüntették ki, a több évtizedes mesefiguráktól a drámai szerepek megformálásáig terjedő sokoldalú színészi teljesítménye elismeréseként. Ahogy az egyik kritikus írta, szerepeit kivétel nélkül sallagmentesen, kristálytiszta őszinteséggel és nagy alázattal építi fel. A rendszerváltás után az első önkormányzati ciklusban 4 évig helyi képviselőként is dolgozott Kaposváron. 1994-től szabad foglalkozású volt, többek közt az Örkény Színházban, a Játékszínben és a József Attila Színházban játszott, majd 2004-ben csatlakozott az Örkény Színház társulatához, amelynek azóta is vezetőművésze. A Wikipédia nyilvántartása szerint 2015-ig 162 fő és mellékszerepet alakított színpadokon, de pályafutása során 53 játékfilmet és 25 tévéfilmet is forgatott. Az utóbbi 9 évről a Wikipédián megjegyzem nincs adat, tehát még mi lehet ezután. Pogány Judit gyakran szinkronizált, és generációk nőttek fel a Vuk vagy a Szaffi című 80-as évekbeli animációs filmeken, amelyek szereplőinek hangját kölcsönözte. 1971-ben összeházasodott Koltai Róberttel, a következő évben megszületett fiúk, de kapcsolatuk Koltaival 35 év után 2006-ban véget ért. Mindent elmondtam? Így röviden, amit lehet? 2006-ig. Nagyjából. Igen. Na jó, tudom, hogy nagyon száraz tud lenni egy életrajz, ugye, miközben az élete tele volt fantasztikus alakításokkal. Na de hát ez nem egy felolvasó este, hogy természetes. Igen, majd ezeket mindjárt megbeszéljük, de előtte, ha megengedi, pár másodpercben bejelentkeznek támogatóink. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. OTP Travel, mert biztosan utazik. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank, váltsd velünk valóra! Ma Pogány Judit jászai és Kossuth díjas érdemes művésszel, a Nemzet színészével beszélgetek. Ahogy én megfigyeltem, tulajdonképpen egész pályafutását igen szerényen csinálta végig. Nem voltak nagy botrányai, nem kongattatta meg a harangokat akkor sem, amikor Megannyi alakítását a kritika és a közönség egyaránt elismerte. Szóval nem volt soha az a magamutogató színésznő. Mivel magyarázza ezt? Nem érzem szükségét annak, hogy jobban figyeljenek rám, vagy legalábbis hát nem is szeretem a civilbe túlságosan odafigyelnek rám. A színpadon meg állandóan teltház előtt játszom, az kielégíti az embert. Híres voltam arról, hogy mikor bemegyek egy boltba, akkor ha rám ismernek véletlenül az eladók, és elkezdenek, jaj, művésznő, drága, minden, akkor inkább bármit megveszek, ha kell, ha nem, csak hogy hadd szabaduljak. Én képes vagyok utcán úgy menni, hogy senki rám se néz. Azt hogy kell csinálni? Nem nézek nagyon nyíltan fölfelé, tehát nincs várakozás, hanem direkt rejtőzködés van. Meg hát azért az a fajta külső létezés, ahogy én sajnos mutatom magam a közönségnek, aminek a közönség biztos nem is nagyon örül, mert szeretik, ha egy színésznő szép, meg rendben van, meg vasolt, meg nem tudom micsoda. Na azt én nem tudom teljesíteni, azt hiszem nem is akarom, tehát hogy az a külső, amivel én létezzem a világban, az létrehozza azt a hangulatot, hogy rám se nézzenek. Ha megengedi, nézzük onnan, hogy milyen családból jön ön. Az gyakran hangoztatja, hogy szülei csodálatos emberek voltak, tehát nagyon harmonikus volt a család egy ideig. Igen, édesapám úgynevezett kultúrmérnök volt, ma már nincs ez a szakma. Az infrastruktúra összes ága kultúrmérnök vagy általános mérnök címszó alatt egybe tartozott. Tehát az út, vasút, híd,
csatorna, ezek a mélyfúrások, meg nem tudom. Tehát ezek a dolgok kultúrmérnök néven összegezve voltak. És édesem akkor ilyen kultúrmérnök volt. Édesanyám úgynevezett háztartásbeli volt, de ő volt a praktikusabb és a gyakorlatiasabb ember. Hogyha valamit el kellett intézni, akkor édesanyám, aki úgynevezett szépasszony volt abban az időben. Még szépségversenyt is nyert, ha jól olvastam. 16 éves korában volt egyszer, hogy Korzó szépe címen, megvan az újságcikk otthon a fotóval, sárga újságcikk, nagyon büszke vagyok rá. Tehát, hogy akkor föltette a kalapját, felutazott Budapestre, Kaposvárról, ugye, mert ott éltünk, őt keresztbe rakta a lábát, rágyújtott egy hosszabb szipkával, és el volt intézve az, amit apám nem intézett addig el. Ja, bement az adott hivatalba, és addig nem jött el, amíg el nem intézte? Igen, elintézte. Anyám tudott intézni. Anyám az érettségi után Gyulán a mozi pénztárban dolgozott, mint pénztáros lány. Már onnan jött az a divat, hogy a mi családunkban a fiúk tanulhattak tovább, a lányoknak pedig munkakeresett, valami legyen a kezében, már érettségi után. Tehát édesanyám dolgozott a mozi pénztárban, apám pedig kétszeresen elvált ember volt. Még fiatal, de már kétszeresen elvált, ez egy érdekes dolog, mert ugyanazt a nőt vette hivatalosan kétszer egymás után. De az nem az édesanyja volt, nem az azt megelőző. Előző volt egy nagy szerelem, de érezték, hogy nem stimmelnek, elváltak. Utána külön éléskor érezték, hogy nem tudnak egymás nélkül élni, újra elvette, megint agyakönyv, hivatalos minden, született egy lányuk, és akkor azt gondolták, vagy elválnak, vagy megölik egymást. Úgyhogy újra elváltak. És ez a kétszeresen elvált ember kezdett anyámnak udvarolni, állandóan beállt a mozipénztárba a sorba, kezdetben még jegyet is vett, aztán később már csak így megkocogtatta a pultot, hogy várjak egyedet egy levélke a kijárattal szembeni odvas fában, akkor napokig nem vette ki anyám, akkor apám megint beállt a sorba, hogy látom, hogy a levélke még mindig ott van, anyám nem bírta, tovább kivette, akkor apám hazakísérte. Szóval egy ilyen hosszabb udvarlós időszak után az övéké egy életre szobló szerelem lett, és végig egész életükben betegen, kövéren, öregen, akárhogy ők nagyon, nagyon szerették egymást. Az édesapja nagy életű volt a szónak abban az értelmében, hogy elvégezte ugye a napi penzumot, a munkát, de utána nagyon szeretett mulatni. Kaposvár az egy kisváros volt, és apám a ottani értelmiséget, az egészet szinte egybe tudta rántani, tarokpartik, bridgepartik, sakkpartik, borzasztóan szerette az embereket, a társaságot, és volt olyan, amikor 24 személyes asztal otthon nálunk, és akkor volt egy háztartási alkalmazott, az ETA, apám hazaszólt, hogy etukám, estére 24-en lennénk. És akkor etukám... Csak a vendégül voltak látva 24-en? Etukám terített 24 személyre. Tehát, és akkor ezzel ugye járt nyilván bor, tehát ital is volt, de nem részegség, hanem jókedv. De azt is olvastam, hogy sok hölgy szeme megakadt az édesapján, mert olyan jó kiállású ember volt. Egyrészt, amíg legény ember volt, az alatt persze, meg aztán, amikor elvált ember volt, akkor is. Tehát apám, mint útépítő mérnök, nagyon sokat dolgozott vidéken, falun. Tehát például a Mátra első betonútjait ők építették apám mérnöki vezetésével, és akkor esténként a falu kocsmájában a félfalu a vendége, és apám imádott gitározni, meg énekelni, gyönyörű klasszikus gitárja volt, a mai napig őrzöm, csak már végigrepett, meg minden. De mit tudom, fölállt egy székre, fél lábát az asztal tetejére, és ott gitározott, és énekelt. És imádta, hogy a falu lányai csodálják. És akkor emlékszem, akkor divat volt az, hogy a gitárra akasztottak emlékszalagot. És a mai napig őrzöm azokat már foszlanak az emlékszalagok, már sárgák, már barnák, már minden. És még most is őrzöm. De kiktől kapta? A lányoktól kapta az emlékszalagot? Lányok akasztottak a gitárjára emlékszalagot, és aztán később, mikor ugye anyámmal már együtt éltek, meg százasodtak, akkor anyám őrizte ezeket tovább, és hogyha lányoktól kapott akár emlékszalagot, akár udvarló levelet, vagy bármi, akkor anyám válaszolt rá. De ugyanez meg volt fordítva is, hogy hát anyám, mint szépasszony, úgy hívták, hogy a szép mérnökné. Meg a szép pogányné, meg mit tudom én, tehát ő egy mutatós feleség volt, és akkor meg apám boldog volt, hogy az ő felesége ennyire tetszik másoknak is.
És miért halt olyan korán meg? Beteg volt az édesapja? Nagyon kemény élete lett aztán utána. Ő még börtönben is volt 1,5 évig, mint politikai üldözött, vagy politikai bűnös. Hát nagyon magas beosztású rangba volt ő a hadseregben, a 44-es háború idején. Hiába nem volt a fronton, de a foglalkozása miatt magas tiszti rangban volt, mint tartalékos. És ez is bűn volt, meg az, hogy egyszer egy nagy társasági összejövetelen a Turul étteremben, akkor éppen a Dorottyát Turul étteremnek hívták Kaposváron, ott az egész hosszú teremben mindenki az ő vendége, minden, anyámat ünnepelte Anna nap környékén valamikor, és akkor bement oda egy jókedvű társaság, és akkor drága mérnök úr, drága, gyönyörű szép asszony, nem tudom mi, tessék nekünk arra, gyere ide, és állítólag aláírt ilyen imrédista pártnak valamit, azt se tudta, mit ír alá, tehát egy beborozott, jókedvű, mulatós hangulatban valamit boldog. Tessék, itt van. Ezért ültették le 1,5 évvel? Igen. Ettől kezdve megroppant az egészsége Soha is? többet nem tudott elhelyezkedni, tehát olyan nyomor indult el az életünkben, amit ő nem tudott bevállalni. Emiatt. Lelkileg, idegileg, stb. Senki nem tudta, anyám se tudta, hogy az egész íróasztal fiókja tele volt már gyógyszerekkel. Tehát sokáig volt végül is beteg. Nyilván a magas vérnyomástól kezdve sok minden. Tehát neki azért tönkrement az élete ebbe a üldözöttségbe. Tehát mindent elvettek tőle, soha nem kapott állást sehol, iszonyú nyomorúságba éltünk abban az időben, nem volt mivel fűtenünk. A kevésbé szükséges bútorokat szétvágtuk, azzal fűtöttünk. Agyvérzésben halt meg, ugye? Halt meg, igen. Bonyhádon történt a rosszullét. Egy hajnalban 6 órára ment érte a kocsis, és vitte volna ki az építkezésre, és nem ment le. És akkor fölment a kocsis, és apám egy széken így előre bukva, földig előre bukva. Már nem volt magánál, de még élt. És akkor bevitték a Szekszárdi kórházba, anyám vonatra ült, és mire odaért, már meghalt. Tehát nem tudott elbúcsúzni valóban. Na most anyám ebbe bekattant, nem is tudta feldolgozni apám halálát, teljesen tönkrement, végül idegosztályon kötött ki. A Bolondok házában az idegosztálynak a főorvosa konkrétan kísérletezett anyámon. És az akkor működő, milyen értelemben? Hát az akkor működő legerősebb sokkal kezelte, amitől anyám személyiségvesztést kapott, és amikor már hiába vitte be már a fényképünket, nem tudtak ki van. Tehát teljes. Nem ismerte meg önöket a gyerekei? Nem, senkit már addigra. Etát volt az egyetlen, akit megismert, mert ő hordta neki a hálóinget, meg néha enni, meg ilyesmit. Aztán később hazakerült, de akkor már halucinációi, meg rögeszmély voltak, ugye? Már előtte nem, azért került be a kórházba eleve, mert már akkor voltak. Apámmal kapcsolatos halucináció volt. Állandóan nem volt szabad eloltani a villanyt, 2 iskolás gyerek, éjjel is villanyfénybe értünk, nehogy apa azt így, hogy nem várjuk. Akkor utána pedig már nem volt szabad villanyt gyújtani, mert ha meggyújtjuk a villanyt, akkor apa megijed és elmegy. Ezután került bátyjával együtt gyámság alá? Igen, gyámszülőkhöz kerültünk Budapestre. Mi késő gyerekek voltunk, tehát azért első édes unokatestvérem, tehát apám húgának a lánya volt anyányi korú hozzánk képest. Tehát ő lett a hivatalos gyámunk. Az első édes unokatestvérem. És így kerültek? És Budapestre, a Budafoki út 16-18-ba, és ott nekik 2 gyerekük volt, és hát ott éltem 4 éven keresztül, és a Bartók Béla 27-ben jártam iskolába. Nagyon szerettem azt az iskolát különben. Pontosan tudtam, hogy mi történik velünk. Azt is tudtam, hogy mit jelent az, hogy gyámszülőség. Tehát az, hogy egy gyereket, ha a saját szülei nevelnek, akkor az természetes dolog. De nekem minden egyes szelet vajaskenyeret külön újra és újra meg kellett köszönnöm. Tehát, hogy volt egy kényszer bennem arra, hogy biztosítsam a környezetemet arról, hogy nagyon köszönöm, igen, jól vagyok, köszönöm szépen, nagyon. Hát például nekem kellett minden hónap első vasárnapján a szebbik kardigánomat fölvenni, és végiglátogatni az összes rokont, mert én vettem át a borítékokat, a havi hozzájárulásokat a mi neveltetésünkhöz. Na most, most a család begyűjtött némi apanást azért, hogy önöket tartsák és neveljék. Igen.
Na most ezt nem lett volna szabad a gyerekre bízni, mert ez megalázó. Tehát és ez tudatosult önben? Abszolút. Tehát én tudtam, hogy minket befogadni az egy áldozat. Tehát minket nevelni, tanítatni az egy áldozat. Ezt azért éreztették időnként. Bár élete legfontosabb kapcsolatának mégis pótanyját, ezt a bizonyos Etát, Gábor Etelkát mondja. Igen. Ki volt ő közelebbről? Hát ő egy erdélyi parasztlány volt eredetileg, Pelesen született, Szatmárnémeti közelében, és az egy 6 gyerekes család volt, és ketten, Eta meg a húga, a nyomorúság elől jöttek át Magyarországra. És akkor Budapesten cselédkönyvet váltottak, és így kezdtek el dolgozni. Tulajdonképpen olyan volt ő, Eta, mintha az édesanyja lett volna? Mert születés első pillanatától önöknél volt, ugye? Születtem, már nálunk volt. Azt ugyan anyám gyakran mesélte, hogy én már 3 éves koromban se voltam jó, csecsemőkoromban se voltam jó alvó, aztán az egész életemben rossz alvó lettem, mert hogy ő egy éjjel 10-szer is jött betakarni, és én 10-szer nem voltam a rácsos ágyba. Tehát én mindig kimásztam, és mindig kimentem Etához befeküdni hozzá az ágyba. Tehát innen tudom, hogy anyám bizonyos fokú kötelezettséget teljesített volna talán, mint anya, de ő nem anyatípus volt, ő feleségtípus volt. Tehát ő apámhoz kötődött, és a gyerekekre nem vágyott. És a bátyámat még tudta nagyon szeretni, mert látta apám boldogságát, hogy lett egy fia. De már a második gyereket anyám például nem akarta, és akkor apám meg Eta harcolták ki, hogy de kell még egy kislány, és akkor tényleg kislány lett, és így lettem én. De anyámhoz kevés kötődésem volt, Etához meg egyre szorosabb. Egész életében megvolt önnek Eta? Egész életemben megvolt, és amikor már én Budapestre kerültem, felhozattam már magamhoz, ott éltünk együtt, és azon a hajnalomban, amikor Eta egyszer 86 éves korában egyszer hajnalban rosszul lett, így az ölemben halt meg. Tehát mikor születtem, akkor én voltam az ölében, mikor meghalt, akkor meg ő volt az enyémben. Ennyi megpróbáltatás, ennyi családi zűrzavar, amit különösen gyerekkorának második részében átélt kislányként. Hogyan próbálta meg túlélni? Egyáltalán tudatában volt annak, hogy azért ez egy elég zűrzavaros élet, már ami az önökét illeti gyerekkorában? Hát abszolút tudatában voltam. Tehát amikor én ott Budapesten ezt a befogadott gyermek életformát elkezdtem élni, akkor egy rendkívül zárkózott és tulajdonképpen szorongásos gyerek lettem. Tehát nem mutattam meg soha az igazi énemet, az igazi valóságos hangulatomat. Mindig eljátszottam egy hangulatot, hogy jól vagyok, köszönöm minden. De amikor már közeledett az este, én már alig vártam, hogy jöjjön a lefekvés, mert szinte rabjává váltam annak a fajta érzelmi szabadságnak, amit az éjszakai álmodozások során én megélhettem. Tehát, hogy állandóan, hát történeteket szőttem állandóan, amiket nem csak kitaláltam, hanem megéltem, átéltem. Tehát, hogy állandóan ezekben a történetekben vagy egy gyerekem volt, akit én neveltem, és beszélgettem vele, vagy pedig szerelmes voltam. Tehát a szeretetvágynak valami olyan tolulása, amire lett egy lelki kényszer. Tehát én nem tudtam nem történeteket szőni éjszakánként, és ezek véget nem érő történetek voltak. Hogyha én akkor egy pszichológussal ezt megbeszélem, akkor az már talán felnőtt fejjel rálátott volna arra az állandó vágyra, arra fajta mély empátia készségre, ami nekem akkor olyan volt, mint egy edzés. Tehát olyan volt, mintha én már edzenék egy későbbi életformához. A színészetre azt igen, mondja? Tehát megéreztem, hogy ez azért volt, mert erre volt egy kényszer már akkor nekem. Ha már szóba hozta a színészi pályát, végigtekintve a majd 6 évtizedes pályáján, találtam benne azért néhány ellentmondást, amit azért idehoznék. Itt van mindjárt az, hogy ez a bizonyos Gábor Eta kisgyerekként elvitte önt 3, illetve 5 éves korában is egy színházi előadásra, ahol azonnal felébredt a vonzalom önben a színház iránt. Ugyanakkor ez az Eta volt ugye az is, aki 1 évig állítólag nem volt hajlandó fogadni még a köszönését sem, mert ön alig
alig 20 évesen otthagyva a megyei bíróságon az akkori adminisztrátori munkáját, segédszínésznek állt szülővárosában, Kaposvár Színházában, pedig ha jól értem, ETA volt a felelőse a pályamódosításának, nem? Na, ETA nagyon egyszerű ember volt, egy nagyon egyszerű parasztlány, 2 elemit végzett, azt is román nyelvű iskolába. Konkrétan kimondta, hogy kell neked az a cigány élet, majd meglátod, hogy hova jutsz. Tehát ő ezeket iszonyú ordítva, veszekedve, megalázó szándékkal, hogy engem megalázzon, így ordítva kimondta. Honnan tudta meg, hogy ön közben otthagyta a bíróságot, és elment a színházba dolgozni? Hát az tény és való, hogy reggel 7:30-kor elindultam otthonról minden áldott reggel, mintha bíróságra mennék, és akkor minden napra ki tudtam találni valamit, hogy irodalmi színpad van, vagy elmegyünk moziba, tehát mindig kitaláltam valamit, hogy miért megyek haza 10 óra után este. És egyszer a szomszédasszony mondta, jaj, láttuk a Juditkát a színházban, jaj, de aranyos volt. Mondták ezt Etának? Mondták a szomszédasszonyok Etának. Na és akkor ordított, üvöltözött velem, ezt a cigány életet ezt nem tudta megbocsátani, és attól kezdve nem köszönt nekem. Tehát nem beszélt velem, és 1 évig éltünk még úgy egy lakásban együtt, hogy ő nem szólt hozzám, tehát nem köszönt. De később már hajlandó volt megnézni önt színpadon, Eta? Igen, elkezdett büszke lenni. És hát látta, hogy nem, az életem az nem vált, hogy ugyanúgy a férjhez mentem. Nem lett önből rossz lány. Tehát utána erre több bizonyíték jött, hogy hát jött a Robi, udvarolt, akkor de nem lettem rossz lány, na, tényleg ez a legjobb kifejezés rá, hanem lett egy rendes férjem, Koltai Róbert, akkor lett egy gyerek, hát azzal aztán kész, hát az, mint az ő unokája lett volna, az teljesen úgy viselte a nagymamaságot. De ugye mindenáron színész szeretett volna lenni, ezért is felvételizett az akkori Színművészeti Főiskolára. Hát ez egy titkos vágyam volt, egész kislánykorom óta, amikor mindig már, én 5 évesen már színházasdit játszottam állandóan. Lényeg az, elmentem a felvételére, de nem készültem rá, tehát én nem válogattam becsületesen verseket, monológot, minden. Iskolai ünnepségeken állandóan szavaltattak, és amiket amúgy is tudtam, mondjuk Lenin lámpája, meg mit tudom én, tibeti foglyok. Tehát ez olyan verseket, amiket amúgy is tudtam, azokkal mentem felvételizni. De már az első rostán kiesett, ugye? Hát semmi érdekes nem volt bennem. Tehát én civilbe egy teljesen jelentéktelen szürke veréb, ázott veréb voltam. Tehát egy sérült gyerek oda bement, és nem tudta, hogy egyáltalán miért van ott. Másodjára már ezért is nem jelentkezett, mert félt attól, hogy meg fogja ismételni az első kudarcát? Persze, hát pontosan tudtam, hogy én egy felvételi vizsgán semmit nem tudok megmutatni abból, amit viszont én már tudtam magamról, hogy nekem milyen kincsem van. Na de ugyanakkor annyira színész akart lenni, hogy esténként, ha jól olvastam valamelyik visszaemlékezésében, az akkori munkájáról, a bíróságról hazafelé menet Kaposváron, mindig a színház parkjának járdájáról nézegette a színház épületét, és találgatta, hogy vajon mi történik az ablakok mögött. Igen, tehát a vágyakozás az nem múlt el soha, az megvolt, csak én tudtam, hogy én nem úgy nézek ki ma, hogy egy színésznőnek ki kéne nézni, tehát én nem bíztam abban, hogy én belőlem színész lehetne. De a vágyakozás az megvolt, és Isten bizony néha jobbra-balra lefelé kellett már néznem, hogy ne lássák azt, hogy a könnyem is folyik. Tehát én olyan ellenállhatatlan vágyam volt, hogy már azt gondoltam, hogy már nem színésznek, hanem bárminek, takarítónőnek, bárminek, csak hogy belül lehetnék. A színházon belül. És akkor tényleg, ahogy néztem, hogy gyúlnak ki az ablakok, és amikor már végül benn voltam a színházban, akkor derült, hogy a legfelső emeleten, ahol a legtovább égett, még éjszaka is égett a villany, ott a mosoda volt, és a mosóicuka mosott eladás után. Azután vágyakozott kívülről. Igen. De minden esetre én küldtem egyszer egy levelet a színházba, hogy jelentkezek meghallgatásra. Mert tudtam, hogy vannak ilyen, hogy statiszta, kórustag, vagy nem tudom mi. Akkor volt ez a vastag gumiöv volt a derekamon, egy színes kartonruha, így kivágott, csak válpántos, és föltupír, a tupír volt akkor teljesen, az volt a menő, föltupíroztam a hajamot, és minden, és megpróbál, és elindultam a színház felé, hát persze gyalog, és közben elkezdett esni az eső. Én bőrigál, de úgy, hogy a tupír az így
így nem akarom most annyira lenyomni a hajamat, de rátapadt, ide tapadt vizes tincseken csöpögött ide le a ruhámba be a víz. Én úgy érkeztem meg Kaposváron a meghallgatásra, hogy annak nem lett volna szabad létrejönni annak a helyzetnek, és amikor én kijöttem, és becsuktam magam mögött az ajtót, sikoltozva fölröhögtek. A kamarák fölröhögtek, mert ilyen vicceset ők még nem láttak, hogy egy ilyen figura jön meghallgatásra. Tehát ez megint egy olyan botrány volt, mint ahogy én a főiskolára bementem nylonblúzba, fehér nylonblúzba, és egy nem tudom milyen intézeti szoknyába, MÁV intézeti szoknyába. De ennek aztán a poénja az lett, hogy a Horváth Jenő, aki nem tűrte a tehetségtelenséget, és ezért volt egy mellékneve G. Horváth Jenő, gonosz Horváth Jenő, de tudta ő is, tehát ez nem titokban. És ő mondta azt, hogy ez nagyon-nagyon működőképes kisgyerek, kislány, vegyük fel. Ott nagyon hamar történt ez a robbanás, és attól kezdve nekem elindult egy olyan pálya, hogy minimum 25 éven át nem tudtam magamhoz térni. Akkor most hogy van ez, hogy észrevehetetlen, és mégis rögtön megakadt a rendezők szeme önön? Azoknak a rendezőknek akadt meg rajtam a szeme, akiknek volt érzékük arra fajta színészi létezésre, ahogy én képes voltam játszani. Vannak csodálatos színésznők, és vannak nagyszerűen ránézésre csodálatos színésznők, és nagyszerűen működő színésznők, és nagyon jó színésznők is. De akinek az empátia készsége erre a fajta mélységre, erre a mélyreásásra képes, ahogy én tudok létezni. Az adott figura lelkében elmerülve? Igen, azt mondja? Igen. És ráadásul az arány is közben megmarad, mert nem szabad eszemet vesztve átéléssel játszani, tehát az is egy ostobaság, de az, hogy én nem mérem a százalékot, de mégis állítom, hogy bizony 50-50% képes vagyok az átélés kellős közepén minimum 50%-ig tudatosan figyelni magam. Tehát de már akkor ott Kaposváron a kezdeti időkben is ezt képes volt úgy előhívni magából, hogy megakadt önön a rendezők szeme? Igen, tehát mihelyest színpadra kerültem, és mihelyest egy figura helyzetébe beleállhattam, akkor képes voltam előhívni azokat az érzelmi szinteket, és ha kellett, akár a bőgésig menően. Tehát, hogy képes voltam megmutatni magam. Megmutatni azt, amit egy felvételi vizsgán nem tudok megmutatni, meg amit civilben se tudok megmutatni. De ez sehol máshol nem jött volna létre. Ezt Kaposvár kellett, az a színházi ízlés, az a színházi értékrend, ami ott létrejött. Tehát azt mondja, hogy az egykori kaposvári színházi műhely olyan párját ritkító kísérlet volt, amely bizonyos értelemben szerencsés csillagzat alatt született, és a tehetségnek olyan eszenciája jött össze, amelynek bizonyos elemeit felismerni véli még mindig mondjuk a jelen magyar színház kultúrájában is? Ugyanazt a törekvést, tehát ugyanazt a törekvést és színházi ízlést azt meg lehet találni, csak az a lázas korszak, ma kevesebb a lázas őrült ember a színházakban. Tehát a fiatalok jóval higgadtabb, okosabb és működőképes színészek. Tehát nem azzal a fajta lázas őrülettel születik ma már a színház, ahogy mi valaha Kaposváron dolgoztunk. Megtalálta például annak a rejtélynek a megoldó kulcsát, hogy a korszakosnak tartott rendezők olyan szerepeket bíztak önre, amiket korábban egészen más típusú, más habitusú, más adottságú színésznőkkel játszottak. Például Tennessee Williams a Vágy villamosában önre Blanche szerepét osztották, vagy Shakespeare ahogy tetszikében, ahogy említette, Rosalindát. Amikor a Rosalindát Zsámbéki rámosztotta, ő előtte engem a Pinocchioban látott. Tehát egy kisgyerek szerepben. Csak valami olyan erőt, energiát és játékképességet vélt felfedezni, hogy felhivatott az igazgató irodába, és azt, hogy üljek le. Mondom, mi baj? Azt hittem, hogy most valami baj, le kell üljek, baj van. És azt mondta, hogy tudod, ki fogja játszani Rosalindát? Te. Nem mondom, jaj, jó, hogy ülök. Az volt az első abszolút főszerep, amit a Pinocchio után én kaptam, és ez 1973, 72-73. Érted? Tehát, hogy olyan hamar
amire még nem volt ok meg tárgyi magyarázat. Mi volt ennek a rejtének a megoldó kulcsa? Az, hogy a Zsámbéki Gábor tényleg forradalmat csinált a színházban. Tehát egy új színházi ízlés indult el az ő igazgatása, tehát már rendezései, kezdőrendezései és később igazgatása alatt, hogy tehát nem a kötelező és a klasszikus színházi elvárásoknak megfelelő szereposztásokkal dolgoztunk, legalábbis nem mindig. Tehát a rendező szabadon dönthetett. Mást akart, akkor mást akart. Hát már az is egy robbanás volt, amikor a Ödön von Horváth Mesél a Bécsi erdőből, azt is mindig egy fiatal főszínésznő játszotta, egy gyönyörű színésznő szokta játszani a Mariant, a Mesél a Bécsi erdőben. Ascher azt mondta, hogy velem akarja megcsinálni. És akkor na most ennek az volt a titka, hogy azt a fajta színészetet azt nagyon szerették a rendezők, tehát azt látták, hogy az nekem megvan, és ugyanakkor nem hősnőket akartak a színpadon látni, hanem esendő húsvérembert. És ez volt ön? És akkor ezt bennem kezdték el használni. A színészi pályán nem érték bántások, nem kapott megjegyzéseket, emiatt, hogy nincs színészi végzettsége? Nem, soha. És ha úgy kérdezem, hogy ennek hiányát ön sem érezte? Ha egyáltalán mondjuk azt lehet érezni, ha valakinek viszont van színészi képzettsége vagy képesítése? Én állandóan éreztem. Tehát én állandóan azt éreztem, hogy rendben van, hogy játszom, meg bizonyítanom kell, de hogy például azok a bántások, hogy én pöntjögő vagyok, tehát én először nem hallottam a hangomat, hogy az kibírhatatlan. Tehát az, hogy annyira vékonyan és annyira fönt beszélek, hogy az tényleg meg ilyen nagyon pattogtató, mert olyan nagyon jól akartam beszélni, és akkor ez pattogtató, kibírhatatlan beszélt, meg hadartam, mert a láza lendület az úgy vitt, és amikor aztán ebből ahogy tetszikből én egyszer csak felvettem egy próbát, kis magnót odaállítottam a járásba, és felvettem egy próbát, még ilyen tekercses szalagra, nem tudom, akkor abba akartam hagyni a pályát. Tehát akkor el akartam menni a színháztól. Akkor én ezt meghallgattam, és annyira nem azt adta vissza, amit én idegrendszerem és szándékom szerint szerettem volna eljátszani. Annyira nem azt hallottam vissza, hogy azt mondom, ez tényleg kibírhatatlan, és nekem ezt abba kell hagyni. Az ön számára mennyiben ért fel a Kaposvári Színház? A 2 részletben ott töltött azt hiszem összesen 27 év a főiskola. 29 ráadásul. Mennyiben ért ez föl a főiskolai képzéssel, illetve annak hiányával? Hát fel kellett, hogy érjen, mert ráadásul, aki főiskoláról kijön, az nagyon sok mindent ott megtanul, de az igazi színházi létezést és a valóságos gyakorlati játékot, azt végül a színházban tanulja meg ő is. Na most Kaposváron létrejött egy olyan rendezői gárda, a Zsámbékihoz lejött a Babarczy László, Babarczy lejött az Ascher Tamás, végül az Ács János, aki szintén Babarczy tanítvány volt, Szőke István. Tehát egy olyan, később már rendezett nálunk a Jeles András, a Gottár Péter, a Gazdag Gyula, tehát egy olyan rendezői gárda jött ott össze, akik mind ez szerint, az ízlés szerint gondolkodtak és dolgoztak. Hadd kérdezek néhány személyes dolgot a színházzal kapcsolatban. Arra emlékszik-e, hogy miként, de főként kitől leste, kiktől tanultál a szakma alapfogásait? Ott volt például csodálatos színésznő Olsavszky Évike, Kun Vilmos, akkor Tímár Éva, Csikos Gábor például, aki azóta már meghalt. Tehát, hogy olyan fantasztikus színészek voltak az első sorban, hogy azokat lehetett nézni, és tehát az ember nem tudja, nem veszi észre, hogy mikor tanul, meg hogy na most azt megfigyelem. Tehát nem, ez volt az egész életünk. Arra nem emlékszik például, hogy egy jellegzetes színpadi gesztusának, megnyilvánulásának ki volt mondjuk az ihletője, legyen az akár magánszemély, közéleti ember, vagy színész kollega. De az megint más, az már egy szerephez kötődő dolog. Egy szerepnek létezhet mintája, hogy valakire közbe gondolok. Nekem ez nagyon erősen meg is van. De az, hogy egyáltalán tanulni mástól, az folyamatos, az az élet maga, az a létezés maga. De most már nem azt kell eltanulni, hogy egy gesztust, vagy egy nem tudom mit, hanem azt, hogy az állandó koncentrációs képesség, az meglegyen, öregen is meglegyen.
Mert hát nagyon el lehet fáradni, meg mit tudom én, hát az ember akár meg is unhatja a pályát, vagy úgy belefárad, hogy már nincs hozzá kedve, meg minden. Ilyen tehát előfordul önnel? Igen, van olyan, és különösen, amikor például egy olyan produkció, ami nem az én ízlésemmel azonos módon készül, akkor azok nagyon nagy szenvedést tudnak okozni, hogy valami nem tetszik eléggé, de társulati tag vagyok, dolgoznom kell, fizetést kapok, rám bízták ezt a szervet, csinálnom kell. Azt nem engedheti és meg magának ennyivel a pályakezdés után, azt mondja, hogy ebből szeretnék kimaradni, ha nem találkozik az ízlésével? De előfordult méghozzá az egyik legis legkedvesebb rendező, Masser Tamás rendezte a József és testvéreit az Örkény Színházban, és egy Monó szerepét osztotta rám. De akkor én már 70 nem tudom hány éves voltam, és egyszerűen egész életem során menekültem ettől a vékony, pöntjögő beszédtől, meg a manóságtól, és hiába próbáltam fegyelemből jól próbálni, meg jelen lenni, és többiek azt hitték, hogy ők jónak látták, de én halálosan szenvedtem, és egyszer csak kértem az Asser Tamást 3 hét próba után, mondom, ide fiatalabb szervezet kell, egy jó fizikum, aki boldogan mászik még 4 kézláb, vagy akárhogy. És ezt az Asser nagyon azt mondta, hogy teljesen igazam van, és hogy ez hiba volt részéről, hogy rám osztotta. És nagy barátságban, de kiléptem a produkcióból. Az előbb utalt valamire, amikor azt kérdeztem, hogy bizonyos jellegzetes színpadi gesztusának, megnyilvánulásának ki volt az ihletője, azt mondta, hogy az életből volt olyan személy, aki bizonyos darabok, bizonyos alakításokban ihlette önt. Igen, legelőször akkor kaptam rajta magamat, amikor 1978-ban Asser rendezte a Mesél a Bécsi erdőt, hogy anyám lánykori fényképeit nézegettem, az ő fejtartását, vagy az, hogy hogyan néz át a másik oldalra. Tehát az, hogy hogyan használja a fizikumát, mint fiatal nő, aki tudja magáról, hogy szép. Hát akkor ott édesanyjából merített. Ott édesanyám mozdulatait és fejtartását és nézését, azt teljesen végig próbáltam futtatni magamon, és az volt a minta. De ami kiugró volt, és felejthetetlen, és a mai napig játszom, van egy megtörtént, egy dokumentum anyag alapján Vajda István szerkesztett egy több interjú, valóságos interjúkból egy monológot, a Pedig én jó anya voltam című anyagot, és ezt ideadta nekem. Az úgy készült, hogy először én nem gondoltam, hogy én ettára fogok. Tehát én nem gondoltam, hogy ettára fogok majd hasonlítani, vagy ettától a nevelőnőre, az egykori nevelőnőtől veszem a mintát, csak aztán egyszer csak azt éreztem, hogy valami mégis ezt súgja. És akkor elkezdtem, amit én vettem ettának, kis fekete ridikül, azt vittem be, azt használom. Benne van van egy szent kép az aljába beleragasztva, amit Etta ragasztott bele, egy kis kézi ridikül tükör, az is még akkor a bátyámnak 2 fia volt, nekem 1 fiam. Ez a 3 fiú, mint Etta unokái, beragasztva a kép a ridikülbe. Ezzel játsza? Mai napig ezzel játszom, de az Etta ruhái lógnak a szekrénybe. Egyszer csak azt éreztem, hogy Etta mozdulatait csinálom. Tehát, hogy ahogy Etta lesöprögetett egy asztalterítőt, vagy a konyharuha, ami a gáztűzhelyre van terítve, azzal törlöm a számat is, az asztalt is, a félig elmosott evőeszközöket is, vagy a félig elmosott a dusztos, vagy oda se nézek így egy ennyi vízbe, egy meglötykölöm, aztán elkezdem ugyanezzel a rongyal törölgetni. Ugyanúgy, mint Etta egykoron? Ugyanúgy, mint Etta. Konkrétan használom őt. Körülbelül mikortól érezte úgy, hogy a korosztályának legjobbjaival is összehasonlítható, azokhoz mérhető színész lett önből? Már a Kaposváron töltött évekből az első korszak alatt már éreztem, amikor én már abszolút főszerepeket játszhattam ezeknél a rendezőknél, ezeknél a csodáknál. Tehát ott már megérezte azt, hogy önből akármi is lehet, hiszen olyan módon teljesített rögtön az első pár év után, hogy ezt a perspektívát elképzelte maga előtt? Csak ezt nem kellett elképzelni, mert
én az első szerepeknél elájultam, és nem tértem magamhoz még 25 éven át, mert egyik darabból estem a másik darabba, kapkodtak a rendezők. Tehát olyan pályaívet futhattam be, hogy ezzel nem kellett közben arra gondolni, hogy vajon megfelelek-e a korosztályomban a legjobbaknak, vagy mert egyáltalán nem volt ez téma. Tehát nekem gondolatban se kellett ezekre gondolni, hiszen folyamatosan teljesítettem a munkámat, és kész. Akkor más kérdezek, volt a pályafutása elején, vagy akár később is a pályatársak között színész ideája? Az az igazság, hogy azokat a színésznőket, akik úgynevezett színész királynők voltak, azokat fantasztikusan tiszteltem, csodáltam, de nem volt bennem hajlandóság, hogy őket leutánozzam, vagy hasonló lehessek. Most egy példának mondom a Tolnai Klárikát, Rutkai Évát. Tehát, hogy nem ezek voltak az abszolút példaképek számomra, hanem azok, akik többet mutattak az esendő emberből. Tehát a hibás emberből, legyen az Dajka Margitka, Kismanyi, bár őt nem láttam eleget. Tehát színpadon egyáltalán nem is láttam a Kismanyit, csak filmen. Na de akkor miközben a 70-es, 80-as évek kaposvári társulata benne már önnel is megkerülhetetlen kulturális, politikai, szakmai etalonná, hivatkozási alappá vált országszerte, Pesten még ugye a korábban bevett színházi módi volt a jellemző. Például Törőcsik Marival a rövid 2 éves nemzeti színházi időszaka alatt még társulati tagok is voltak. Hogy tekintett például Törőcsik, aki már akkor is a színházi világ egyik legkiemelkedőbb színésznője volt, a nemzetibe frissen érkezett színházi forradalmárokra? Ő például el tudta fogadni önöket, el tudták fogadni egymást? A Törőcsik Mari például példakép volt. Tehát őt a Körhinta idejéből, meg egyáltalán a Törőcsik Marit csodáltam, és ő is példakép volt, mint mondjuk a Dajka Margitka. De az tény és való, hogy amikor a Zsámbéki átvette a Kulcskeresőkben a felújító próbát, mint rendező, és a Törőcsik Marit elkezdte volna instruálni, akkor azért a Törőcsik Marinak is volt egy olyan mondata, hogy ez a taknyos őt ne ugráltassa, és tulajdonképpen abban az évadban fölmondott és elment. Nem fogadta el ezt a új fiatal ízekkel való keveredést. De például, akik ott maradtak, a Kálai Feri, Kálmán Gyuri, Őzel Lajos, minden, azok közül a igazán tehetségeseket én nagyon-nagyon sajnáltam, hogy nem értenek szót a Zsámbékival, például a Kálai. De önökkel például szót értettek? Engem ő kiválasztott magának, nagyon szeretett, sőt, voltak olyan próbák, amikor engem hívott, az mondd meg annak a taknyosnak ott a nézőtéren, hogy erről fogok majd bejönni. Ki volt a taknyos a nézőtéren? A Zsámbéki. Ja, rendező. Rendezte. Nem állt vele szóba? Nem akart vele beszélni, mert már addigra egy-egy instrukcióval megsértették egymást. És akkor ön volt a közvetítő. Igen, de hát na most ez egy szereplés is volt, és bizonyos fokig humorra emelte az ő nézeteltérésüket. Tehát ezt hangosan mondta, hogy édesem, mondd meg annak a taknyosnak. De ezt hallotta Zsámbék, és akkor én mondtam, hogy a Feri bácsi azt mondja, hogy azért, akkor mondd meg a művész úrnak, és mondott a Zsámbék és hangosan, na most így picit humorrá gyengítettük a feszültséget, de ha az egész társulatot egyben nézem, akkor ott nagyon komoly feszültségek voltak valóban. Először is odahoztak 5 taknyos színészt, akiknek a fizetésük magasabb lett, mint az ott lévő színészeké. Ezek voltak önök 5-en? 5-en Zsámbékival jött 5 színész, de azért, mert mi nem akartunk jönni Budapestre. És ezért a minisztérium beígért nekünk egy magasabb fizetést. És kiderült, hogy az 300 forinttal magasabb, mint az ott, mondjuk ott Ronyec Máriáé. És akkor mi magunk mentünk föl az irodába, és kértük, hogy egyenlítsék ki a fizetéseket, mert ez tényleg ebből jó nem fog születni. Tehát már a fizetésekkel is indult egy feszültség, és aztán a munkamódszer, a munkamorál, vagy a munka fajtája, hát
Az Avar István az például bármilyen nagy színész volt, ő egy ilyen krémszínű, gyönyörű fehér, kézikötésű fehér pulóverbe jött be mondjuk a Szent György és a Sárkány próbájára, és az Asser Tamás mikor mondta, hogy ott kéne átmászni. Azt mondja, igen, tehát akkor igen, ott majd akkor átmászok, igen, és ott állt a hófehér pulóverébe, és elméletben elmondta, hogy majd ott átmászik. Egyedül a Horváth Józsi bácsi volt, aki próbaruhát vett, és kúszott-mászott, és azt csinálta, amit kell, és ugyanolyan elementárisan belement már a próbába is, ahogy mi ezt megszoktuk Kaposváron. De nem voltak hajlandóak átvenni a mentalitást, tehát meg hát szóval, hogy sértette is őket az, hogy ők vegyék át a miénket, mi vesszük át az övékét. 2 év nemzeti színházi lét után, aztán újabb 14 évre visszament Kaposvárra. Miért nem tartott Zsámbéki Gábor rendezővel, aki voltaképpen felfedezte önt az akkor alakult Katon József Színházba? Ő nem hívta, vagy ön nem kívánt beilleszkedni ebbe a fővárosi színházi közegbe? Amikor mi visszamentünk Kaposvárra, akkor még a Katonáról szó sem volt. Tehát időben ez nem ugyanakkor történt. 2 éves szerződésünk volt a Nemzeti Színházba aláírva, de az első évad végén már tárgyalásban voltam Babarcival, hogy boldogan vissza, hogy miért letellik ez a politikai feszültség, hogy minket a minisztérium szerződtetett, emelt oda ki. Direkt, hogy meggyengítsék a Kaposvári Színházat. De a Kaposvári Színházat nem sikerült meggyengíteni, mert a Babarci ugyanúgy tovább működtette a maradék társulattal is a Kaposvári Színházat, Bíbor-sziget, meg csodálatos, csodálatos előadások születtek a távozásunk után is még. Tehát mire Budapesten 1-2 év múlva aztán végül sorra került az, hogy megalakulhat a Katona József Színház, akkor már rég Kaposváron voltunk. Nem volt vágyódása önnek a Katonába? Nem, egyáltalán nem volt vágyódásom. Én halál boldog voltam Kaposváron. Hát akkor játszhattam el Babarci rendezésében a Lilionban Julikát, ami az egész életemet felfényezi egyszerűen, hogy én Julika lehettem a Babarcinál. Tehát a mai szememmel, a mai ízlésemmel megnézem a tévéfelvételt, és ma is hibátlannak látom az előadást. És magamat is, ami elképesztő ritka élmény egy színésznek, hogy saját magát visszanézi, és nem a hibákat látja, hanem jónak látja magát. Így tudja magát értékelni? Tehát azt is látja, amikor jó, meg azt is látja, amikor nem annyira? Nagyon látom. Hajszálpontosan látom, igen. A korszak nagy színikritikusai, például a legrettegetebbként számon tartott Molnár Gál Péter, írt önről kritikát, és ha igen, miért? Én nagyon hálás vagyok a Molnár Gál Péternek, mert ahhoz képest, ahogy nagyon keményen tudott kritikát írni, ahhoz képest én rólam egyetlen rossz betűt, egy rossz szót nem írt le, és soha. És életem egyik legjobb pillanatában, amikor még 8 hónapos terhesen is játszottam Vörös Sándor Szent György és a Sárkány című darabjában, Uttaganga a bolond királylány, Zsámbéki Gábor rendezésében. És akkor én az országos fesztiválon azzal megnyertem a legjobb epizódalakítás díját. Emlékszem, maga Vörös Sándor ültetett az ölébe, meg ő adta át a díjat, meg minden. Na ezután a bolond, az Uttaganga alakítás után a Molnár Gál Péter 3 teljes oldalt írt csak az én alakításomról. De dicsérte benne? Abszolút. Mert a végén ugye, mikor van egy ilyen szöveg, hogy pipilni kell, senki nem figyel a királynőre, mert addigra megkoronázzák, de senki nem figyel a királynőre, és akkor így legugoltam a színpad közepén, és így egy jó érzésű mosoly így szétszaladt a gömbfejű torz királynő arcán. És akkor azt írta, hogy és akkor a pogány legugol, és a költészet folyik a színpadon. Tehát valahogy úgy zárta le a cikket, hogy az már túlzás volt. Sok színész gyakran mondja, hogy következetesen nem olvassa el a róla szóló kritikákat, vagy ha mégis olvassa, az meg sem karcolja. Nyilván olvassa is, meg is karcolja, de most ez mindegy. Ön hogyan viszonyul a kritikához? Megviseli, vagy megszívleli őket? Nagyon érdekelt, mindet elolvastam.
ha rosszat írtak, akkor rettenetesen fájt, majdnem megfulladtam, annyira fájt, de tanultam belőle. Tehát, hogy én tudtam mérni tárgyilagosan, hogy mi az, abból igaz, mi az, ami abból igaz, és mind kell javítanom. Tehát, hogy igenis megszíveleltem. Mi volt a legtalálóbbnak érzett kritikus észrevétel önről, illetve a játékáról? Volt régen, ma már nem működik így ebben a szakmában, Pályi András. Pályi András csodálatos színikritikus volt, és ő tudott rólam olyanokat leírni, amit talán mások észre se vettek. Tehát ő volt olyan érzékeny néző, és azt írta, hogy pogány, mint szociológus. És nekem rettenetesen tetszettek az ő elemző, tehát egy alakításról nem azt írta, hogy a felvágós, nem tudom, vagy a kiszolgáltatott Natasa, vagy a kedves, tehát mindig ma már ez a divat, hogy egy jelzőt oda tesznek egy színész alakítása elé, és azzal már túl is vagyunk a kritikán. Tehát ő elemezte az alakításokat, és a Pályi András tudott olyan kritikákat írni egy-egy alakításról, például a Mara haláláról, vagy a Szecsuáni jólélekről, hogy nem tudom, oldalakon keresztül, és mozdulatokat, és hangsúlyokat, és pillanatokat képes volt kielemezni, azzal kapcsolatban, hogy én mennyire a valóságot mutatom meg. Tehát, hogy nem... Ja, ezt jelentette az, hogy pogány a szociológus? Igen. Tehát, hogy nem egy embert eljátszom, egy szemét, hanem a korszakot játszom el. Ahová tartozik azok az egész rétegnek a fájdalmát, és a problémáját, és a kiszolgáltatottságát, meg nem tudom mi. Azok rettenetesen nagyon jól estek, és az esett jól, hogy ezt ő látja. Hogy mégis van olyan néző, aki ezt meglátja. Azt is akartam kérdezni, hogy mennyire hagyatkozik ennyivel a pályakezdés után például a rendezői instrukcióra, vagy csak finomításokat fogad el a rendezőktől, esetleg egy-egy mértékadónak ítélt kollégától? Van, amikor annyira súg a szerep, hogy az ember ragaszkodik bizonyos dolgokhoz. De az esetek többségében ez nem kerül aztán nagy vitába. Kaposváron még voltak, akkor a veszekedések voltak rendező és színész között, mindenki Mert ő másképpen képzelte, mint ön? Igen, és ki akartuk harcolni a magunk elképzelését. Hát ott voltak olyanok, amikor, mit tudom én, Zsámbéki földobott egy ilyen kulcscsomót a színpadra, vagy a Babarci is, vagy a Fapapupacsát. De akkor volt egy olyan, hogy mit tudom, Lukács Andor meg egy egész fonott széket ledobott a nézőtérre. A rendező felé? Igen. Sőt, egyszer volt egy nagyon kirívó eset, ennek nem szabadna lenni természetesen, de megtörtént. Egyszer a Lukács Andor egy dárdát dobott le a nézőtérre, úgy Asser Tamással volt éppen vitában, és a dárda tehát az Asser elugrott, de a dárda átfúrta a nézőtéri széktámláját. Tehát, hogy ott mindenki vérre mentek a viták, de ott ebbe voltunk belakva, meg ez volt a működésünk lényege, hogy sehova nem volt semmi a városban, csak a színház. Ott éltünk, haltunk, ott öltük egymást, vagy ott voltunk boldogok. Ács János vágyvillamosa. Szorongtam a szerep miatt, hogy szép kéne, hogy legyek, mikor megérkezik egy kis kosztümbe, alapba Blanche, és egy bőrönd van nála, és én tudom, hogy én szorongtam ettől az érzéstől, hogy ez nem engem várnak most itt ebbe a jelenetbe. És akkor egyszer csak azt mondta, hogy semmivel ne törődjek, csak hozzam magammal a sorsomat. Tehát, hogy amit nekem akkor már a magam megértségéből tudnom kell, hogy ez már ott lakjon bennem. Semmi más nem érdekes csak. Tehát, hogy életre szóló csodálatos instrukciókat kaptunk. Meg a Zsámbéki, mikor a Csehov Ivanovjában a tüdőbeteg feleség haldoklás előtt még egy nagy veszekedés van a férjével. És egyszer Zsámbéki azt mondta, hogy ott azon a kupacon gugoljak le, mint egy avarban vergődő kismadár.
És nem kellett se előtte instruálni, se később soha többet, mert pontosan tudtam, hogy mi az a esendőség, mi az a kétségbeesés, amit ettől a halála előtti beteg asszonytól ő vár, aki kicsit törékeny és mindjárt meghal. Én amikor láttam és látom önt filmen vagy színpadon, mindig valahogy az jut az eszembe, ha Fellini ismerte volna, talán kedvenc színésze lett volna Pogány Judit. Van önben egy ilyen Giulietta Massinás vonás, nem is kevés. Mert ő se hősnő volt, hanem egy esendő. Leginkább esendő figurákat játszott. Tehát, hogy jó, most konkrétan így az Országút jelenik meg. De azzal együtt ő se színésznő volt. Tehát én nem vagyok színésznő-szerű színésznő, hanem egy hétköznapi kisember. És én azt szeretem játszani, leginkább az esik jól, igen. Na jó, akkor itt most egy kicsit megpihenünk, addig emlékeztetnek önmagukra támogatóink, utána folytatjuk a beszélgetést. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Folytatjuk a beszélgetést Pogány Judittal, a Nemzet színészével. Még ízlelgeti és jól esik, amikor a jelenlétében kimondják, hogy Pogány Judit a Nemzet színésze? Amikor kimondták a nevemet, hogy engem választottak, akkor így pörgött a kerék a fejembe, hogy ez a 10-15 másik, aki szóba kerülhetett volna, és ki az, aki esetleg erre számított, vagy most fáj neki, hogy nem ő. Ez tehát azért van, mert tud önmagánál jobb színészeket, akik ön szerint inkább megérdemelték volna igen, ezt a címet? Igen. Meg is nevezné? Egyet mondok, a Lázár Katit. Hogy Lázár Kati inkább megérdemelte volna, mint ön? Fiatalabb nálam sokkal, tehát korom szerint elsőbségre vagyok jogosult, vagy hogy mondjam, de a Lázár Kati csodálatos színész. De ez egyúttal azt is jelenti, hogy voltak és vannak kételjei saját magával kapcsolatban is? Azt elfogadom, hogy én nekem nagyon nagy pályaívem volt, amit én bejártam, és amiket eljátszhattam, meg amiket nyújthattam a közönségnek, abban sok pozitívum, sok jó dolog született, de hogy tényleg eleget tettem-e azért, hogy ez járjon nekem, vagy mások többet tettek, és jobban megérdemelték volna, persze, hogy ebben vannak kétségek, igen. Azt, hogy a Nemzet színésze titulus 11 jeles pályatársának az egyhangúságával, egyhangú szavazatával nyerte el, ahogy az addigi szokásban volt, ugye Vidnyánszky Attila, a Nemzeti Színház főigazgatója közölte önnel telefonon. Igen. Ugyanezt a hírt Vidnyánszky pár hónappal később már nem volt hajlandó közölni a szintén Nemzet színészévé választott Kulka Jánossal. Ismerve az ön évtizedekre visszanyúló közéleti politikai érzékenységét, nem érezte minimum pikánsnak ezt a különbségtételt? Ez túl nagy ellenvoksolásnak tartom, így utólag, ha jól belegondolok. Tehát ő annyira de mivel lehetett a baja? Annyira nem értett egyet, tehát nem értett egyet a választásunkkal. Tehát ő nem Kulkára gondolt volna valószínűleg. Tehát ő nem. Na de a jog az örült. önöké, nem az övé. Neki csak a kihirdetés joga adatott meg. Igen, a véleménynyilvánítás volt az övé. És ez a véleménynyilvánítás, ez abban merült ki, hogy mivel úgy sincs Budapesten, máskor ő az előző választás, én 2-ször voltam eddig ott, mindig bejött a végén, találkoztunk, beszélgettünk vele, és onnan hívta fel, hogy az örömöt közölje azzal, akivel kell. De most nem volt Budapesten, nem volt a helyszínen, és úgy érezte, hogy ez így megoldható, hogy akkor valaki más szóljon oda telefonon. Ez nem volt egy jó döntés, nem esett jól egyikünknek sem, de nem szólhatunk bele. Tehát ez az egész adomány a Nemzeti Színház anyagi hátterével történik, ahol a Vidnyánszky Attila az igazgató, és ezt az egészet ő
rendezi, ő intézi, azért ő a jogosult, hogy először megtudja, hogy ki a választott, és hogy azzal ő közölje. Tehát ez az ő privilégiuma. De az is az ő privilégiuma, hogy a véleményét kinyilvánítsa. Tehát itt van egy véleménykülönbség a Vidnyánszkival. Ha már a közéletet, a politikát érintjük, míg a színészek többsége általában nem foglal állást nyilvánosan politikai, társadalmi, közéleti kérdésekben, mondván, hogy ők nem értenek a politikához, miközben a legtöbbjük esetében nyilván csak arról van szó, hogy félnek vagy félték a státuszukat. Ön viszont már a kádári időkben is Őrsi István író, költő, publicista számizdatba szánt drámájának a hazacsempészésére is vállalkozott. Ami ismerve azért a akkori viszonyait, a legjobb esetben is a pályafutása végét jelenthette volna. Honnan volt ez a kurázs önben? Egyáltalán felmérte a veszélyt, vagy csak naív vakmerő volt? Őrsi István a legjobb barátaim egyike volt. Tehát én olyan honnan ismerték egymást? Kaposváron volt dramaturg sok éven át a Kaposvári Színházban. Például a mindent elsöprő kaposvári sikereink, tehát a legnagyobbja, a Mara halála, annak a dalszövegeit ő írta, sőt, amikor Ács János azt mondta, hogy az írott darab már nem érdekli őt eléggé, de ha ezt az egészet behelyezzük az 56 utáni üldözöttek politikai helyzetébe, mert aztán így játszottuk a darabot, ahhoz neki az Őrsi Pista volt a társ, az alkotótárs. Őrsi Pista olyan fényes elme volt, olyan csodálatos tehetség, és olyan igazságszerető őrült, hogy én őt rajongásig szerettem, és iszonyúan hiányzik, hogy elment, és már nincsen. Nagyon sok minden van, amit vele szeretnék például megbeszélni. Hogy volt ez azzal a bizonyos hazacsempészet kézirattal? A Mara halálával jártunk fesztivál előadáson Nancyba, és amikor... Franciaországban, igen, és előtte az Acél György részéről, meg hát a minisztérium részéről született egy olyan felszólítás a kaposvári igazgató, tehát Babarczy László részére, hogy döntsön vagy Őrsi Pista, vagy a társulat. Tehát Őrsi Pista politikailag annyira fekete gyerek volt, hogy őt nem volt szabad szerződtetni. És akkor az Őrsi Pistával egy megbeszélés után úgy döntöttek a Babarczyval, hogy Őrsi felmond. És elment, de annyira, hogy kiköltözött Berlinbe, és még azt is mondta neki, üzente neki az Acél, hogy boldogan ad neki útlevelet, de csak odafelé. Tehát, hogy nem sértődünk meg, ha nem jön vissza. Tehát az Őrsi olyan mértékben volt betiltott itt, semmilyen nem jelenhetett meg, annyira üldözött volt politikailag, hogy kiköltözött Berlinbe. De ha a Kaposvári Színház bárhol külföldön játszott, akkor oda ment. Már hogy Őrsi odautazott az önök vendégfellépésére? Ahol bárhol játszottunk, Milánóban, vagy bárhol játszottunk, az Őrsi mindig odajött, és ott találkozhattunk vele. Tehát ragaszkodott a Kaposvári Színház, imádott minket. Na és akkor ott Nancyba az előadás után egy ilyen közös beszélgetésen szóba került, hogy Koltai Róbert, meg én, mindannyian ugye barátok voltunk, hogy mi még soha nem voltunk Párizsba, és azt mondja, ne hülyéskedjetek, akkor pakoljunk. És eljöttünk az Őrsi Pistával Párizsba. És ott elvitt minket jobbra-balra néhány olyan helyre, amit ő fontosnak érzett. És az utolsó délutánon ott ültünk kint egy ilyen teraszon, és ott mondta, hogy elkészült a Lukács György darabbal, és hogy most már csak majd keresni kell valakit, aki hazaviszi, mert már befejezte. Mondom, hogy mit kell keresned, itt vagyok. Itt vagyunk. És nem, azt mondja, barát nem viheti, mert arra gyanakodhatnak, és hát egyáltalán. Közben ő már megmutatta a Robinak a kéziratot. Mondom, ez az? Igen. Mondom, akkor adj ide. És ráültem. És mondtam, hogy ezt, bocs, de viszem haza. És akkor a vonaton egy fülkéből álló kocsiban ültünk, és a mi fülkénkből az egész fülké, telefülke, az egész fülkéből egyetlen bőröndöt kértek le a vámosok, azt, amiben a kézirat volt. Azt az egyet szúrta ki a vámőr? Az egész kupéban ezt az egy csomagot kérte átnézésre. Felemelte az első pulóvert, és ott volt a Toki-Voki készülék, ekkora doboz körülbelül.
És az mi ez? Mondom, a fiamnak ajándék. Az, de mi ez? Mondom, egy kis Tokiwoki kész. De hát, hogy ez hangtechnikai eszköz. Mondom, ez egy gyerekjáték. Az áruházban a gyerek osztályon vettem, ez egy gyerekjáték, ajándék a fiamnak. De hogy ez értse meg, hogy ez egy hangtechnikai eszköz, ezt én nem vihetem át a határon. Ne csináljam, az egész időből ez az egy ajándékot viszem a gyerekemnek, és annyira bosszantotta őt, hogy én egy hangtechnikai eszközt viszek át a határon, hogy elkobozta tőlünk ezt a játékot, és nem nézte tovább a bőröndöt. Pedig megtalálta volna egy réteggel alatt a őrsi Egyetlen dossziéját. egy pulóver volt a kettő között még. Az nem fordult meg a fejében, hogy de ha elkapják, akkor vége a karrierjének. Nem, az nem fordult meg a fejembe. Az fordult meg a fejembe, hogy a barátom, és ha ez a gond, hogy ezt haza kell juttatni, és éppen megyek haza, akkor én viszem. Ott Kaposváron, hogy mondjam, a színjátszással együtt önökben nevelődött, önökbe iktatódott egyfajta ellenállás a korabeli rendszerrel szemben? Hát én 56 óta már gyerekkorba be voltam oltva ellenállással. Mi partizánkodtunk gyermekpartizánként már 56-ba. Az új címertből rajzoltunk gombostűre, és osztogattuk az utcán. Röplapokat rajzoltunk, írtunk, és osztogattuk az utcán. Mindent értettem. Hát hajszál pontosan, arról nem beszélve, hogy a nevelőszüleim, tehát a gyámszüleim, azok egy lázadó család volt, tehát egy előző értelmiségi generáció, akik az egész Kádár rendszert sunyítva élték túl, de otthon nem volt titok az, hogy mi rendszerellenes család vagyunk. De a közéleti aktivitás a legutóbbi időkig kitartott, hiszen minden nagyobb tüntetésen, amennyire én jól vagyok értesülve, jelen volt, még pár éve a Színművészeti Egyetem függetlenséget vívó csatában is, a Vas utcában őrt állt, ha jól emlékszem. Nem csak őrt álltam, én mindig ekkora hatalmas csomagokkal érkeztem be, és vittem nekik a legalább 20 tábla Milka csokoládét, tehát hogy kis kalóriát, meg nem tudom mit, szeretett csomagokat mindig vittem be nekik sokszor. Már alább hagyott a közéleti aktivitása? Be kellett látnom, hogy nagyon-nagyon megöregedtem, tehát nagyon-nagyon elfáradtam. Az öregséget azt már tudomásul kell venni. Az a politikai irányzat, amelynek a jegyében ön aktív volt, ma éppen kiátkozás alatt van. A színházi szakma pedig hát legalább 2 részre szakadt. Hogyan éli meg ezt? Iszonyú fájdalommal. Hát borzalmasan fáj. Régen tudtunk egymástól, színészek, tudtuk a másik mit gondol, és gyakorlatilag egy csapat volt, egy nagy ellenséggel. Tehát egy oldalon álltunk. Most olyan mértékben ketté, de talán már több részre is szakadt a szakma, mert próbálnak lenni a semlegesek, ami ilyen nincs. Maga a színházban való lét, az kizárja azt, hogy én politikailag ne foglaljak állást. Olyan kollégák, akiket végzős korukból, mint fiatal ifjú színészeket rajongásig szerettem, mert nagyszerűek voltak és tehetségesek, azok elindulnak egy másik vonalon, és egy idő után kiül a bekattant őrület, és a színészetük is elkezd látszani, és sajnálom, hogy elvesztettük, a szakma elvesztette azt az embert. Ő nem tudja, mert ő azt hiszi, hogy neki van igaza. De az én oldalamról nézve viszont igenis látom, hogy már a játékosai elég jó. Vannak a régi játszótársak közül olyanok, akik esetleg nem állnak szóba önnel, vagy a más nézeten lévőkkel? Akivel nem járunk egy társaságba, vagy nem fogunk holnap utára egy közös vacsorát megbeszélni, olyan azért rengeteg van persze. Ezt megfordítva, van a politikailag másik oldalon állók között olyan, akivel ön nem tudna vagy nem akarna sem közösséget, sem közös munkát vállalni? Elsősorban nem az eltérő művész ízlés, hanem a kultúrpolitikai különbségek miatt. Igen. Tehát van olyan színház, ahol ha olyan ember játszik, akit szeretek, akkor sem megyek el megnézni. Mert nem szeretnék közösséget vállalni azzal a szállal, azzal a értékrenddel, azzal a vonallal. Hogyan élte meg, hogyan éli meg mindazt, ami például a Színművészeti Egyetemmel, vagy például a független színházakkal történt és történik manapság?
azon az éjszakán, amikor kiderült, hogy megválasztották azt a kuratóriumot, akik majd ezután vezetni fogják a Vas utca 2%, azon az éjszakán, igen, azon az éjszakán én hajnali 5-ig fuldokolva bőgtem. Tehát tudtam, hogy ez az új döntés, ez át akarja húzni az mi egész pályánkat. Tehát azt akarták bebizonyítani, hogy azok az emberek, akikért én éltem, akikre esküszöm, akik azt a színházi értéket létrehozták, amit együtt például a Kaposvárról indulva mi létrehoztunk, és amiben hiszek, hogy ez egy érték, hogy azt így át akarják húzni. Azokat az embereket, akik éveken át tanítottak a főiskolán, és csodákat eresztettek a pályára, csodálatos színészeket, azokat most lenullázzák, hogy azok rosszak voltak. Lát bármilyen megoldást mindezekre a különállásokra, vagy nincs más lehetőség, mint alámerülni és kibekelni ezt az egészet? Egyelőre én nem látok megoldást, tehát nem látom ennek az úgynevezett alagútnak a végét, tehát nem nyiladozik a világosság egyelőre sehol, de még kilátást se látok, mert nem látom az ellen oldalnak azt az erejét, nem látom azokat az erőket, akik képesek lennének arra, hogy ezt végig tudják vinni. Szívesen lenne ma fiatal kezdőszínész? Alkalmatlan lennék. Tehát arra a fajta mentalitásra, amikor egy színésznek saját magát menedzselni kell, és különböző munkalehetőségre bejelentkezni, ide telefon, oda, különböző castingokra jelentkezni, alkalmatlan vagyok. Onnan tudom, hogy alkalmatlan vagyok ma is, hiába mai eszemmel is, és nem csak annak idején, mert én felvételi vizsgán nem tudom megmutatni, hogy jó vagyok, vagy rossz vagyok, tehát én egy ilyen castingon se tudnám bebizonyítani azt, hogy én esetleg alkalmas lehetek egy szerepre. Hát van egy világhírű rendező, Mihály Haneke. 4-szer mondtam neki nemet, amikor hívott egy forgatásra. Rögtön mondtam, hogy németül kéne játszani, hogy ne haragudjon, én nem tudok idegen nyelven játszani, annyira magyar kötődésű mentalitásom van, hogy nem tudok idegen nyelven játszani. De azt mondta, hogy de csak pár mondatot, és az őből tud dönteni. Akkor elküldött 2 valódi jelenetet a film szerinti szövegkönyvből. És mikor azt én elolvastam magyarul, akkor láttam, hogy annyira, de annyira csodálatosan szépek a jelenetek, hogy akkor megint üzentem neki, hogy ne haragudjon, de olyan csodálatosak a jelenetek, hogy én ezeket úgy eljátszani idegen nyelven, ami miatt én színész lettem, azzal a mélységgel és azzal a fajta színészettel én ezt nem tudom megcsinálni. És hogy csodálatos, és köszönöm, de nem. És akkor megfogta a kezemet, és bevitt az irodába, és aláíratta a szerződést. Hogy ő akkor miben bízott, ma se tudom elképzelni, miben bízott, hogy mi. És akkor a szerepnek a nagyobbik részét magyarul játszotta? Végül ott a kintlét alatt megtanultam az egészet németül, és volt 3-4 mondat a legnagyobb üvöltözős nagy veszekedés végén, amikortól kezdve áttértem magyar nyelvre. És akkor ő azt mondta, hogy nem akarja leszinkronizáltatni a játékomat, eredeti hanggal szeretné, és maradt az eredeti hang. Na most, és a végén, az utolsó snittet, mikor fölvettük, akkor ő letérdelt, így megölelte a térdemet, és azt mondta, hogy köszöni. Tehát ez nekem egy életre lett aztán egy szakmai tanulság, hogy ha nagyon jó a szerep és nagyon jó a rendező, akkor létezhet bármilyen csoda, hogy az ember németül is esetleg úgy játszik, ahogy kell. Az egykori családjára visszatérve, a bátyjával csak egy mondatot mondjon, mi lett, hogyan alakult az ő sorsa? Már 3 éves korában tudta, hogy ő orvos lesz. Apámék beledumálták, hogy majd ő orvos lett. Teljesítette a feladatot, valóban orvos lett. Először általános orvos, aztán baleseti sebész, aztán baleseti sebészeti röntgen, aztán urológus, végül családorvos üzemmosban. Addigra elkezdett megöregedni, kifáradni, tehát hogy 5 szakvizsgás, csodálatos orvos volt, aki körül néha azért volt feszültség, ez volt például az urológián, hogy a főorvos azért nem kedvelte a bátyámat,
mert mentek a betegek, és a pogánydoktor bent van, tessék mondani. Tehát azzal mentek a betegek a kórházba, hogy a pogánydoktor bent van. Őt keresték, nem a főorvost. Annyira szerették. Gerald Philippre hasonlított. Tényleg? Igen, nagyon helyes fiú volt. Ön ugye 35 évig élt házasságban Koltai Róberttel, aki hát egészen más karakterű és habitusú színész. A színházi ízlésük is ennyire különbözött, és ha igen, akkor a szakmáról otthon nem sokat beszéltek? A groteszkség az nekem is ment, csak én jobban, egészségesebben otthon éreztem magam a drámákban. Robi meg inkább a vígjátéki vonalon. De a maga az alap színházi ízlés az nem volt különböző. De amikor más véleményen voltunk, akkor viszont sokat vitatkoztunk is. Tehát mi rettenetes sokat veszekedtünk is. Állandóan tudtunk otthon is ugyanarról veszekedni, vagy színpadon is veszekedtünk. Színpadon is veszekedtek? Persze, hát hogyha másként akarta ő, vagy másként akartam én, akkor azt meg kell vitatni. És akkor pont az ilyen egymáshoz kicsit túl közel álló emberek, azok nem kímélik a másikat, nem udvariaskodnak, nem futnak még egy kört, és akkor még udvariasan még azt mondják. Az már Budapesten volt ugyan a József Attila Színházban, Garas Dezső, a csodálatos Garas Dezső, aki valaha játszotta a Vonó Ignácot Kismanyival, az egyszer csak megrendezte a Fejes Endre Vonó Ignácát a Koltai Robinak, meg nekem a József Attila Színházban. És addigra már a Robi igen sok önálló esten túl volt, és nagyon sok kabaré estnek a résztvevője volt, és nagyon megszokta azt, hogyha szembeáll a közönséggel, hogy az neki jót tesz. És akkor volt egy asztal, egyik oldalán a Robi, másikon én, és a Robi így háttal ült. Önnek? Nem, itt ültem én. Ja. Tehát így ült, de nem felém, hanem így ült, és így jár. Mondom, Robi, nem baj, nem zavar, hogy itt vagyok? És mutogattam, hogy hol vagyok. És azt mondja, de akkor se kell hátat fordítani a közönségnek. Tehát ilyeneken nagyon élesen tudtunk veszekedni, hogy ő nem volt hajlandó profilba fordulni, mert a közönség őt onnan így látja. Benne 35 évnyi házasság után magánemberként nagyot csalódott? Nem nagyot. Az volt a csalódás, hogy én arra gondoltam, hogy ő egy monogán típus, tehát hogy egy családszerető monogán típus, és egyszer csak rádöbbentem, hogy talán nem is az. Tehát, hogy, de nem magánemberként. Szerintem az ő értékei ugyanúgy értékek. Hát nálam az a rendszer működik az agyamba, ugye, amit édesapám még láttam, hogy vagy van bizalom, vagy nincs. Ha engem becsaptak, akkor elromlik a bizalom, akkor már minek tovább. Tehát, hogy mondjam, én mindent meg tudok bocsátani, de felejteni nem tudok. Ez egy nagyon rossz tulajdonság nyilván, de és kollégákkal is így vagyok, ha valaki valaha bántott, teljesen megbocsátottam, de elfelejteni nem tudom, benne van a tudatomban. Annak idején Koltaiban mi fogta meg? Bessenyei Ferencnek volt 2 ikerlánya, és a Zsófi ugyanúgy segédszínész volt Kaposváron, mint én. De ő bejáratos volt a művészvilágban, mint színészgyerek. És ő mondta nekem ott Kaposváron, mert ő neki sok udvarlója volt, nekem nem sok, ő igazán nőies nő volt, én meg egy ványatnya. Nem hiszem el, hát láttam a fiatalkori képét, sőt, mi lejártunk egyetemistaként Kaposvárra, láttam nagyon kezdőszínésznek, soha nem volt. Mit mondott most? Ványat nyavaja? Azok mind szerepek voltak. Az egyik se én voltam magam. Én magam civilben voltam egy jelentéktelen vacak nő. Tehát, hogy jó van, én is tudtam testhez simuló trikókban, meg szétfeszülő farmernadrágba tenni-venni magamat. Tehát adtam az agikat, vagy ilyesmit. De manapság már azt se tudják, mi az a szó, hogy agi. Mi az? Hát agit adni az, hogy jelezni, hogy vannak nyitott vegyértékek. De ugyanakkor meg rohadtul válogatós voltam. Tehát, ha véletlenül valakinek tetszettem volna, az tudja, hogy nekem nem tetszett. És aki nekem tetszett volna, azért rám se nézett. Lényeg az, hogy a Zsófi barátnője voltam, és ő mondta, hogy na, jövőre ide szerződik a Koltai Robi, na majd az tetszeni fog neked. Tehát a Zsófi ismert engem annyira, hogy tudta, hogy az a fajta nem színészi külső, amilyennek én láttam magamat, hogy az stimmel a Robinál is, hogy ő nem annyi, tehát nem úgy nézett ki, mint a Balázsovics Lajoska, vagy mint a Huszti Péter. Tehát nem egy női ideál
nézett ki. Tehát most annál, nem tudom, hogy fog örülni, vagy nem. Annál azért kerekebb arcú volt, meg annál fiatalon se volt szálfa, hanem kicsit kerekebb volt annál, meg és egy rendkívül őszinte és meleg tekintetű, nagyon-nagyon helyes gyerek volt a Robi. És akkor én azt éreztem, hogy na, mivel én se vagyok ránézésre színész típus, és ő se annyira, és akkor valóban megérkezett Kaposvár, és láttam, hogy stimmel a dolog, nekem bejön, és akkor nem is titkoltam a szimpátiámat, tehát amikor nyitott társulatin bemutattak minket, ez elutazott, amikor legközelebb megérkezett Kaposvárra, akkor én állítólag ugye a nyakába ugrottam, azt mondja Robi, de hogy a nyakába ugrott egy vadidegen nő, ezt így meséli. Én meg úgy mesélem, hogy már be voltunk mutatva egymásnak, és Kaposváron az divat volt, hogy évadkezdéskor megérkezik valaki, akkor két oldalról puszi. Én szerelmes típus voltam valóban, és ezt sajnos nem is lehet ebből kiöregedni, tehát ez azért... Mai napig szerelmes típus? Képes vagyok érezni, hogy valaki tetszik, persze. Így 80 éves koromban is látom, hogy ki az, aki tetszik, ki az, aki nem annyira, ki az, aki közepesen, ki, aki egyáltalán. Kollégák között is vannak olyanok, akik kifejezetten? Akit érzem, ha most fiatal lennék, akkor képes lennék odafigyelni rá, igen. Mi kell ahhoz, hogy valakibe, Pogány Judit beleszerelmesedjen? Bárhogy néz ki, bárhogy esetleg helyes egy színész, már most férfi színész, és azt mondják rá jó képű minden, nekem szóba nem jöhet, hanem elég tehetséges. Ja, tehát tehetségesnek kell lenni, akiben ön bele tud szeretni. A tehetség az egy varázslatos dolog, igen. És hát egyébként a Koltai Robinál is ez működött, mert a Robi kegyetlenül tehetséges színészként mutatta meg magát. Nagyon-nagyon helyes volt. Most visszatérve Koltai Róbertre, van egy közös fiú, Gábor, akit kérdezem, hogy színész gyerekként soha nem kísértett meg a színház? Nem kellett lebeszélni, vagy eltántorítani tőle? Egyszer kiszúrtam, hogy hát ő ugye természetesen mindent látott a színházban, minden előadást, és nagyon sokszor nagyon érvényes és jó véleményt is mondott egy alakításukról. De a lényeg az, hogy egyszer kiszúrtam, hogy egy Magnóra a saját írásait felmondja, tehát szerepel, és azt ő felveszi hangban Magnóra. És akkor mondtam neki, hogy Gábor, hát téged érdekel. Azért tulajdonképpen igen. És akkor mondtam neki, de mondom, akkor ezt komolyan kell venni, erre készülni kell fel. Középiskolás volt már akkor, sőt, 3., 4., nem tudom. És mondom, hát akkor a felvételére komolyan kell készülni, nem úgy, ahogy annak idején én. És vittem neki köteteket, monológokat ajánlottam, különösen Csehov Sirályában a Trepjov monológot, aki szintén ott egy színésznő fia. És akkor egyszer csak látom, hogy ott van a jelzés, aztán megint látom, ugyanott van a jelzés. Hát még 2 hét mondtam, Gábor, te ezt nem gondolod komolyan, mert látom, hogy nem olvasgatod ezeket a könyveket, szóval nem. És akkor mondott egy olyan mondatot, amit felnőtt fejjel egy bölcsebb ember se tudna ilyen pontosra fogalmazni. Azt mondta, hogy hát ne haragudjunk. Mondom, hogy miért haragudnék? Hát ne bolondod. Ne haragudjunk, de ő gondolkodott, és ő ismeri saját magát, és ő rövid távon se tudná elviselni a sikertelenséget. Hát ugyanis ő azért végignézte a Koltai Robinnak az induló éveit, tehát hogy a papája hogy indult, még kisgyerekként, hogy először 5 mondatos szerepek, meg nem tudom mi, és akkor hogy Robinnak elég sok fájdalma volt az, hogy mindig a hős szerepeket, az első sorban álló főszerepeket jobban inkább a Lukács Sándor, a Máté Gábor, a Jordán Tamás kapták meg, nem ő. Ő inkább a karakterszerepeket kapta meg, és ez neki sokszor fájt is. Tehát a gyerek ezt is látta, hogy... Meg talán azt is látta, hogy 2 ilyen nagy színésznek a gyerekének túl kéne ezt bizonyítani, tehát fölé kéne nőni, ami szinte lehetetlen. Igen, tehát tulajdonképpen mivel a mi életünk az csordultig volt a színészettel, és nekem én semmit nem csináltam, nem volt szabadidőm, nem volt hobbim, nem volt semmim se, tehát ami a színházból kimaradt, azt én éjjel-nappal a gyerekkel töltöttem. Tehát nem jártam sehova,
Tehát ma, hogy egy anyuka még eljár még valami kozmetikushoz, meg nem tudom én, tornákra, meg nem tudom, én semmit, csak a gyerekkel voltam ilyen napon. De ez a mondat volt a döntő, hogy ő rövid távon se tudná elviselni a sikertelenséget. És nyilván ő saját maga elindult egy más érdeklődés felé, és mivel az én állatszeretetemet 2 éves kora óta már, sőt 1 éves korában együtt néztük az akváriumon halakat, hogy mit csinálnak, tehát hogy annyira megtalált egy másik vonalat, ami őt érdekel, hogy ő ornitológusnak készült sok-sok éven át. Anyaként nyilván nehezen éli meg azt a sok éve húzódó gazdasági pert, ami a fia ellen zajlik. Az ügy nyilván nem egyértelmű, ez látszik az eljárás időtartamából is. Ez ugye még mind a mai napig tart. 14 évet tart. És ön ott van minden bírósági tárgyaláson, ahogy tudom, még a színházi elfoglaltságait is úgy időzíti, hogy azok ne ütközzenek a tárgyalásokkal. Miért érzi ennyire fontosnak, hogy egy 50 fölötti felnőtt ember ilyen erejű anyai támogatást kapjon? Kezdetben nem tudtam, hogy ezt ennyire komolyan kell venni. Én egy félreértésnek tartottam a dolgot, de csak aztán utána, ahogy teltek az évek, akkor rádöbbentem, hogy ez annál sokkal több és mélyebb dolog, és veszélyesebb dolog, annál, mint amit én kezdetben képzeltem erről az ügyről, és elkezdtem odafigyelni, és elkezdtem eljárni egy-egy tárgyalásra. Tehát ha ezt a fiam meséli nekem, akkor azt hiszem, hogy mossa magát az anyja előtt. Tehát, hogy ez nem biztos, hogy igaz. De mivel én átéltem olyan történéseket és olyan mondatokat, személyesen én magam. Ott a tárgyalóteremben. Ott a tárgyalóteremben olyan mondatokat hallhattam meg, és élhettem át pillanatokat, amiről rádöbbentem, hogy ez egy tébolyító, mély és mocskos ügy. Tehát nem csak elkezdtem jobban odafigyelni, hanem elkezdtem jelen lenni a dologban. És ráadásul a fiam meg is köszönte végül, hogy én elmentem. Tehát igényli a fia is? Nem is próbálta lebeszélni erről a folytonos jelenlétről? Nem. Ez akár furcsa is lehet egy felnőtt férfinek, ez már szorongást okozhat, hogy az anyja eljárja, és a fiam nem. Ő pontosan tudja, hogy én miért ülök ott, és ez neki jól esik. Fia bírósági ügye, még ha az alaphelyzetet tekintve nagyon is eltér, de valamennyire mégiscsak mutat némi párhuzamosságot az ön színpadi remeklésével, a majd 2 évtizede teltházzal futó monodrámával, amiről már beszéltünk is, a Pedig én jó anya voltam című darabbal, amelyben egy anya, az anya a gyilkosság miatt elítélt fia sorsával és saját felelősségével szembesül. Összekapcsolta valaha ezt a színpadi megjelenítést azzal az alapkérdéssel, hogy ön milyen szülő volt? Miként alakította az életben az anyai szerepet? A próbák során ott volt egy mélyütés, amikor azt az érzést elkezdtem felismerni, hogy nem kell, hogy gyilkos legyen az ember fia ahhoz, hogy újra és újra felmerül a kérdés, hogy vajon jól csináltam-e ezt vagy azt. És ha ő magának fölteszi ezt a kérdést? Nem voltam hibátlan anya, az teljesen hétszentség, de az, hogy mindig a gyerekemet tartottam fontosabb szempontnak, mint az, hogy tehát mindig a gyerek győzött kiütéssel. De ennek a színházzal szemben? Igen, de ennek ellenére nagyon sokszor otthagytam őt, és különösen az nagy hiba az én anyassági jelenlétemben, hogy a legfontosabb pillanatokban az esti lefektetések idején, hogy nem voltam ott. Tehát, hogy az esetek többségében nem voltam ott, nem voltam jelen. Hanem esti mesét nem én meséltem neki, én délután meséltem neki. Vagy tehát, hogy az esti fürdetések, a sötétbe való sutyorgás, tehát én sokkal kevesebbet voltam otthon vele, esténként a legfontosabb időpontokban, az legfontosabb hangulatokban, az biztos, és ez nagy hiba. Ez szemrehányta ő bármikor is? Egyszer a rádióban volt egy sorozat, még a nagyon csodálatos Szabó Éva interjúzott azokkal a gyerekekkel, akik egészen fiatalkoruk ellenére már hivatást választottak, és többek között hallott a fiamról, és meghívta őt egy beszélgetésre az állatkertbe. És akkor én a Gundelban mellettük vártam, ott ültem, és aztán oda bejöttek hozzám, és ott beszélgettünk. És ott mesélt el nekem a Szabó Éva, hogy mikor megkérdezte a gyerektől, hogy nem akar-e színész lenni, akkor a fiam azt válaszolta, hogy nem, mert egy színész keveset lehet a gyerekével.
Hát ez aztán egy fejbeverés volt akkor. Ez nagyon fájdalmas mondat volt. De tulajdonképpen azért mégis nagyon büszke volt ránk, de ezt nekem soha nem mondta, hogy én keveset voltam vele. Meg ráadásul ő látta azt a küzdelmet, hogy én minden szabadidőmet vele töltöttem. Az, hogy a gyerekkorában ornitológusnak készült, azt öntől örökölt az állatok, a madarak iránti vonzalmát? 1,5-2 éves volt a gyerek, mikor kézenfogva mentünk ki az éjszakába, egyrészt megnézni a csillagokat, mert nem tudta, hogy mik azok a csillagok, másrészt pedig a fatörzsön szaladgáló hangyáknak az életét, meg hogy milyen, ha megsebesül egy fa, hogy milyen az a gyanta, ami kifolyik, meg nem tudom. Tehát, és hát mindig volt valamilyen állatunk. 1 éves volt a fiam, amikor karonülőként végignéztük, hogy hogyan születnek a kishalak. Tehát az, hogy például ilyen szexuális felvonulás nálunk nem volt téma. Mert ő nem kellett erről beszélgetni, mert tudta, mert látta. 1 éves korában tudta, hogy hogyan születnek a kishalak. Tehát az se volt kérdés, hogy hogyan születnek a gyerekek. Na mindegy, lényeg az, hogy az állatszeretetet az nyilván kapcsolt részként vitte tovább tőlem. Egyébként azt a Koltai Robi is, mert az ő életében soha nem volt semmilyen állat jelen, de amikor a fiam egyszer egy temetőbe volt a nevelőmamával, és hazafele hoztak egy kis cicát, mert hogy egy bokorba sírt, jó, megvan a kis cica, és akkor a Robinak mutattam, hogy milyen helyes, és mondta, hogy igen, mondom, hogy nem simogatod, az majd holnap. Tehát neki semmilyen állat nem volt a közelén. Ez mennyire Kolta is, igen. Majd holnap megsimogatja. Na és akkor utána viszont olyan állatbolond lett, hogy hát volt egy fő cicánk, a Marci, 20 évig élt, hát az itt feküdt a feleség helyén a Robival, és ha le kellett volna vágni, a Robi kezet elzsibbadt, és nem fordult át a másikról, nehogy a Marci elmenjen, és akkor nem bírta tovább, akkor nagy nehezen kihúzta, átfordult, és akkor Marci nyögött, és akkor átjött ide, és ott feküdt vele tovább. Tehát, hogy a Marciér a karját levágatta volna. De aranyhörcsög is képes volt órákig így terpeszállásba, mert az aranyhörcsög szaladgált a pulóvere, meg a nadrágja lesről, itt kibújt, és fogocskázott megfoglak, elszaladt az aranyhörcsög. Tehát egy téboly, mert így halálvicces volt a Robi kapcsolat az állatokkal. Milyen jelekből látta, hogy kisfia szenvedélyes madarász? Hát egyrészt a konkrét és tudományos odafigyelés. Hát állandóan szereznünk kellett egy ideig Magyarországon lévő szakkönyveket, a Schmittegon így reszketve imádtuk, és minden madarat megismert már, én egyáltalán nem, és ő mondta meg, hogy milyen madár, minden. Például nekünk volt egy csodálatos kapcsolatunk Kaposváron a színházba, Monspart Sarolta járt hozzánk le, mezei futás, meg erdei futást, edzést tartott, és vele futottunk. És aztán nagyon kifáradt a társulat, senkinek nem volt ideje, és már mindenki lekopott, csak én jártam még a fiammal 2-esben futni. És egy ilyen futás alkalmával mentünk el egy ilyen mélyen szántott föld mellett, és egyszer csak kiabál, nyitva volt az ablak, az, anya, állj meg, és félreálltam, mondom, mi van, hogy ez a bíbic hangja. Mondom, na, és mit csináljunk? Az, állj meg, most megmutatom neked, milyen a bíbic fészekféltő hangja. Fészekféltő? Fészekféltő hangja, hogy a bíbic fészekféltő hangja. És akkor elindult ebben a mélyen szántott földbe ez a vékony, törékeny, szőke, tényleg egy kis herceg, gyakorlatilag egy édes, csodálatos kisfiú, és elindult a mélyen szántott földbe, hát ott azért 70-80 centi mély, akkora ugrásokkal, bukdácsolásokkal ugrott át a árkokkal minden, és kiabált nekem, hogy anya, figyelj, hogy megváltozik a bíbic hangja, veszély közelettével. Ezt kiabálta nekem hátra, hogy én figyeljek, hogy megváltozik, és ő volt a veszély. És én láttam hátulról a törékeny kisfiamat, mint veszélyhelyzetet, aki közeledik a bíbichez, és egyszer csak megváltozott a bíbic hangja. Hát, mai napig nem tudom elmesélni ezt normálisan, mert annyira olyan szép volt, hogy ezt, hát ezért is ott ülök a tárgyaláson.
Hogy nem lett belőle madarász, vagy ornitológus, üzletemberé vált, ugye? Felnőtt korban az ember rádöbben arra, hogy gyakorlatilag, és én magam is mondtam neki, hogy ha valaki nem Schmittegon, akinek már nem tudom hány könyve megjelent, és bizonyos jogdíjakból talán meg tud élni, hogy Magyarországon, mint ornitológus nem lehet elhelyezkedni. Nincs rá fogadókészség. Konkrétan ő maga is rájött, hogy az nem egy választott pálya. Azt, mint hobbi lehet csinálni. Abból megélni nem könnyű. Igen. Ő nemrég működtetett egy strandot a Dunaparton, és engedélyt kért rá, és el tudta érni hivatalosan, hogy a strandot madárbarát stranddá minősítették, és 38 darab odut és etetőt helyezett ki a strand melletti ligetben. És olyan gondnokot választott a strand felügyeletére, aki szerette és értette a madarokhoz, és felügyelte ezeket az etetőket. Manapság ugye egyedül él, illetve 7 macskával, de volt, hogy 5 kutyája, 9 macskája, sündisznói, mocsári teknőse, papagája, gyíke is voltak. Minden útjába akadó, rászoruló állatot befogad, ez azt jelenti? Egy időben mindent hazavittem, most már fegyelmezettebb módon zajlik a dolog, de az, hogy amikor a sünökről kiderült, hogy 1/3 apadt az állomány, és az év kisemlőse lett Magyarországon, mert hogy védett kellett tenni, akkor elkezdtem a környék sünnyeit etetni. Nálam az udvaron 1, 2, 3, 4 tálban van kint sün, illetve macskaszáraz, mert a sünök a macskaszárazra szoktak oda, akkor, amikor nem volt kutyám. Tehát amíg kutyák voltak, addig a sünök nem nagyon jöttek az udvaromba, de amikor már nem volt kutyám, akkor elkezdtek macskaszáraz miatt bejönni és ropogtatni, és akkor mondom, hát nehogy már rosszul etessem őket, és elkezdtem hivatalos sünkaját is vásárolni, és jönnek-mennek egész éjjel ropogtatnak. Egyszer hazamentem egy előadás után, nemrég éjszaka, és egy hosszú tál volt a háztövébe kitéve macska száraz kajával, és akkor sün, macska, sün, 4-en ettek a hosszú tálból, mert a macskának nem ellenfél a sün, és a sünnek nem ellenség, nem törődnek egymással. A környék macskái beköltöznek hozzám, most hetet etettek éppen, de már 2 vadidegen is bejár. Egymásnak mondják, hova kell menni, ezt én másképp nem tudom elképzelni, mert örökké jön valaki. Annyiszor volt már, hogy állat, stop, hogy nem kell több állat, nem bírom, megöregettem, fáradt vagyok, már anyagilag sem nem fogom bírni. És egyszer csak megint ott van egy éhes állat, és én nem tudok éhes állatot elkergetni. Cicákkal, sünökkel, de mégiscsak egyedül élni. Önnek hogy megy? Nincs vele gondom. Nagyon szeretek egyedül lenni. Tehát tulajdonképpen, amikor mondják, hogy valaki magányos, ezt én nem értem, nem tudom elképzelni, hogy lehet valaki konkrétan magányos. Hát zajlik az élet, rengeteg dolgom van, otthon teszek-veszek, állandóan, sőt, inkább most már az van, hogy még rengeteg dolgom lenne, de szeretnék leülni. Például szeretek tévét nézni, csak már nem látok, de egyébként úgy szeretnék tévét nézni, vagy valami, ez nekem pihenés. Tehát azt mondja, hogy ön voltaképpen igényli, de semmiképpen sem kényszerűségnek érzi a sors hozta magányát? Nem, nincs magányom. Én fiatal koromban is nagyon szerettem egyedül lenni. Órákat el vagyok egyedül, úgyhogy én nem érzem azt, hogy én egyedül vagyok, vagy nem tudom mi. Lehet, hogy a színház, a játék így ma, közel 60 évvel a pályakezdés után is még mindig legalább olyan fontos, ha lehet mondani, családpótló az életében, mint amikor a helyét kereste az egykori Kaposvári Társulatban? Én, ha szeretem az előadást, és ha jó a szerep, akkor ma is ugyanazzal a svunggal és jó akarattal megyek neki egy előadásnak. Tehát nincs spórolás, vagy nincs pihenés, vagy nem tudom mi. Tehát, hogy a játszás, mint felelősség, az nem fáradt ki bennem.
de amikor nem tetszik a munka, vagy nem tetszik a szerep, akkor rettenetes fáradt vagyok. Ez azt jelenti, hogy tapasztalja már magán az idősödés jellemzőit? Fizikailag vagy a memóriáját tekintve vannak már bizonyos előjelek? A memóriám az nem riogat olyan mértékben, ahogy szokták az időskort emlegetni, hogy már ilyen felejtős, meg olyan felejtős. Az, hogy a kocsikulcsot hol raktam le utoljára, az tud gondot okozni, de fizikailag állandóan fáradt vagyok, és amikor odaszerződtem a Örkény Színházba, van a színpad szintje, és az öltözők között egy ilyen 1,5 emeletnyi, nagyon rossz lépcső. Így megy föl, így keskenyek a lépcsők, így egy picivel magasabb, mint az igazi jó lépcső. Tehát annak idején 2-esével szaladtam fel egy-egy gyors öltözésre az öltözőbe, meg vissza. Most az elején lemegyek, és szünetig ott ülök, jelenetek között sem megyek fel, mert már 2 kézzel húzom fel magam a bal oldalon lévő korláton, mert annyira fáradt vagyok, és nem kapok levegőt, amíg oda fölmászom. Például foglalkoztatja az idősödéssel együtt járó kiszolgáltatottság? És tart ettől? Ez az, amitől nagyon erősen tudok félni, hogy akkor mi van, amikor már az ember nem tud önellátó lenni, amikor nem csak mint idős kiszolgáltató, hanem igaziból kiszolgáltatottá válik, és gondozni kéne. Tehát, hogy mondjuk nem tudok felöltözni, nem tudok vécére menni, pelenkázni kell, vagy ilyenek, abból én nem kérek, azt nem szeretném megérni. Tehát gyakorlatilag, ha ebben lehetne beleszólásom, vagy választási lehetőségem, akkor én leginkább azt választanám, hogy aludj akarsz reggel, nem kell fölébredni. Hát mindenki ezt szeretné. Nem tudom, hogy mik a lehetőségek, mik a megoldások arra vonatkozóan, amikor azt érzem, hogy eljött a baj, hogy akkor kiszállni. Nekem ez a tervem, hogy ki kell olyankor majd szállni, csak még nem tudom, hogy ezt hogy kell csinálni. Ami az anyagiakat illeti, kényelmesen él? Most, amióta lett ez a plusz hozzájárulás az életemhez, a nemzetszínészei kapnak ugye egy plusz juttatást. Azóta most az a fajta lelkiismeretfurdalás megoldódott bennem, hogy én mennyit költök a taxikra. Mert ezt megelőzően fizetéstől fizetésig adósságból adósságba estem állandóan. Nem mondja. De igen. Erre az életkorára még adósságból adósságba hogy az ördög benne? Hát az ember fenntart egy házat, kertet, állatokat, amíg éltek bárki a családban, támogattam jobbra-balra. Úgynevezett művészszínháznál, mint amilyen az Örkény Színház is, nem olyan magasak a színészi fizetések, hogy ugrálni lehessen belőle, tehát hogy taxizgatni lehessen belőle, meg minden. Mit kíván így végezetül az 5 nap múlva, szeptember 10-én bekövetkező 80. születésnapjára? Hát én nagyon reménykedek, hogy még egyszer kaphatok egy olyan élményt, mint a 70. születésnapomon volt egy olyan, az Örkény Színház rendezte, hogy majdnem mindenkit, aki ugye az elmúlt életemben fontos volt nekem, azokat meghívták. És ott tolongott az Örkény Színház büféjében a Babarczy Lászlótól kezdve a Zsámbéki Gáboron keresztül, a Gotthárd Péteren keresztül, még a Kornis Mityu is. Tehát, hogy, de nem tudom felsorolni, mert hát ott volt, mit tudom én, 70-80 vagy nem tudom hány ember. És hát az valami fergeteges boldogság volt. Az nem titok, hogy az Örkény Színház a szeptemberi műsor tervébe tett egy ilyen napot, hogy pogány 80. Tehát én készülődök rá, hogy ott kell, hogy engem érjen valami jó élmény, egy ehhez hasonló jó élmény, ebben reménykedek. Hát nagyon élveztem az önnel való találkozást. Én kitartó egészséget és sok örömöt kívánok még színpadon és a magánéletben egyaránt önnek, és kérem, hogy fogadja el tőlünk azt a szép nagy csokrot ott az asztal végén. Színes virág, mert én önt pont ilyennek látom, ilyen színesnek és élénknek. Nagyon köszönöm. Isten éltese, kedves Pogány Judit. Köszönöm nagyon. Ma Pogány Judit Jászai és Kossuth Díjas érdemes művésszel, a Nemzet színészével beszélgettem. Aki úgy gondolja, hogy
tanult is, de jól is szórakozott az elmúlt 1-2 órában. Hogy hasonlókra is jövőben is számíthasson, kérjük, támogassa műsorkészítő tevékenységünket. Támogatni lehet vagy itt a YouTube-on, a képernyőnk alatt kissé jobbra található köszönet gombra kattintva, de a patreon.com-on, a Friderikus Podcast oldalon többfajta támogatási forma közül is választhatnak. A közelmúltban pedig beindítottuk, és ez újdonság, a Donably-n keresztül is a támogatás lehetőségét. Ez esetben a donably.com/Friderikus Podcast oldalon, látják itt alattam a feliratot, részletes eligazítást találhatnak immáron magyar nyelven, és szemben például a Patreonnal itt nem kell fizetni a támogatóknak például áfát, ennyivel is olcsóbb ez a Donably-s forma önöknek. De aki a legegyszerűbb formához, támogatási formához ragaszkodik, annak ott van a leírás a képernyőnk alatt a tartalomismertetőnket követően. Nem búcsúzom még, pár másodpercen belül visszatérek, és még mondok valamit. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. OTP Travel, mert biztosan utazik. A következő új beszélgetéssel mához 1 hétre, szeptember 12-én jövünk, addig ajánlom figyelmükbe korábbi podcastjainket, többek közt a Sok vihart kavart nyári interjút Kékes Réka szomatikus szexológussal, aki ebben a műsorban teljes mellszélességgel vállalta eszkortos múltját, és feltárta annak minden részletét, de természetesen nem ez volt ennek az interjúnak a lényege, még ha néhány nézőnkhöz, hallgatónkhoz sajnálatosan sokkal több nem is jutott el. De azt a július 4-én felkerült speciális adást is érdemes megnézni, meghallgatni, amelyben körülbelül 80 percen át az önök nagyon sokféle kérdésére válaszoltam. Akik pedig nálunk reklamáltak, hogy ezen a fórumon idáig nem sok szó esett Magyar Péterről, azoknak ajánlom figyelmébe a Mire esély Magyar Péter címmel június 6-án közreadott vitánkat. Ebben Csillag István jogász és Kele János politikai elemző ütköztette nézeteit Magyar Péterről. Csillag István inkább Magyar Péter politikai jelentősége mellett érvelt, míg Kele János főképp a magyarral kapcsolatos kétségeinek adott hangot. És hogy még egy viszonylag új beszélgetésemre is felhívjam a figyelmüket, az újságok híradásai alapján minden bizonnyal sokan követik Karsai Dániel szomorú történetét. Karsai a ma még gyógyíthatatlan ALS-korban szenved. A beteg öccse Karsai Péter és ápolója Márkovics Ákos már több mint 1 éve közvetlen közelről követik az emberfeletti küzdelmet, és harcolják végig együtt 3-an, hogy akiknek az élete egy gyógyíthatatlan kor következtében végső fázisába jutott, azoknak legyen lehetőségük a sok szenvedéssel járó mesterséges életben tartás helyett megválasztani az életből való méltóságteljes kilépés pillanatát, illetve az ehhez szükséges szakasszisztenciát, azaz az aktív eutanáziát. Ebben az áprilisban feltöltött podcastben a beteg öccse és a betegápoló mondta el külön-külön, hogy milyen érzés egy családnak, a testvérnek és a segítőnek végignéznie Karsai Dániel leépülésének küzdelmes folyamatát. Az előbbiekkel együtt a YouTube-on természetesen a Friderikus Podcast csatorna archívuma is áll rendelkezésükre a következő találkozásunkig. A nem kevesebb, mint 316 anyag, mind-mind egykori televíziós tevékenységem munkadarabjai közül kerül ki. Például akinek van kedve, több tucat szórakoztató műsor és műsorrészlet közül is választhat. Megjegyzem, 2-3 hetet töltöttük fel ide, például a 10 éve elhunyt Bajor Imrével 1997-ben készült Váratlan vendég című show-mat, 2 hete pedig az Alain Delonnal még 1993-ban rögzített találkozásom emlékeit. De az archívumban bőven találnak további világsztárokkal a 90-es években készült interjúimból, például Belmondóval, vagy Bud Spencerrel, aztán Robin Williams-szel, Depardieu-vel, a magas szőke férfival, Pierre Richardral, Lolo Brigidával, Sophia Lorennel, Jokival és Samanthával a Dallasból, Jean-Claude Van Damme-mal, és még hosszan sorolhatnám,
megtekinthetik ezeket, korosztálytól függően újra vagy először ezeket a showrészleteket tehát. Aztán meg annyi közéleti politikai műsoromat visszaidézve is sok okos ember véleményét hallhatják az elmúlt évtized meg annyi jellemző politikai közéleti eseményéről. Természetesen tudományos témákat taglaló beszélgetésekből sincs hiány az archívanyagok között, valamint az egykori átverős álinterjú sorozat darabjai is már mind-mind fent vannak a YouTube oldalunkon, mint ahogy az Én mozim sok szép lírai történetével is találkozhatnak, ha éppen arra kíváncsiak. Az archívum mind a 316 anyagát a youtube.com Friderikus Podcast oldalának 6. vízszintes sorában találják, és ezt folyton folyvás gyarapítjuk. Mára tehát ennyit, és akkor jövök új témával, új vendégekkel a jövő csütörtökön, szeptember 12-én este 8-kor is, feltéve, hogy minden a számításaink szerint alakul. Műsorunk együttműködő partnere az evinyet24.eu, ahol autópálya matricát vásárolhat egész Európába, valamint az Ayurvedic EU, az ajurvédikus gyógyászati klinika a Balatonnál.